ott a falamot. Magára a párbeszédekről inkább az jutott eszembe a... Mi volt az a játék? Outer Rim, ugye? Az a... izés... Hát tudod, az a... Elfejtettem, mi volt a neve. Tudnék valami rossz volna. Zeus! Tudod, az a... Zeus. Na nézzük! Kedves content kreátorok, tehát én. Creators. Igen. Games full of plot twistekkel, please give you audience of spoiler warning before you share. Ádám! Ádám, vagy aki néz! Csak Ádám! Ádám, kérlek, figyelj a spoilerekre, mert... Mert a játék. Ez egy spoileres végigjátszás lesz, jó Ádám? Lehet, most spoilerezni fogjuk, hogy Mi történik? vannak ilyen római istenek. Vagy görög, vagy tudja. Még verziók vannak. Mi? Ja, 4 years, azt hiszem 4 hours. De gyorsan, 4 óra teszi csak. Multiple ending. Oh. Notebook was Érdekesnek tűnik. present day napjainkban. Ajándéknap. Nem tudnék fordítani. Ajándéknap. Igen, ajándéknap. Ó, hogy ez a napjainkban? Még napjainkban. Oh! Hey, you're alive. When I dragged you out of the river, I thought you were never gonna wake up. I checked your pockets for ID. Igen. Phone, maybe? I hope you don't mind. But all I found was some loose change. So, wanna tell me who you are? Ki vagyok én? Na, jó! A body type-omat. Nő vagy mélek leszünk szerintem. Ja. Csávók. Oh! Na, Azt mondja! Na! nem Netflix. Ez nagyon narancssárga, ez a albino. Hát mi legyen? Legyünk scammerek? Bandatagok legyünk? Van az a Family Guy-ban, amikor skálát nézik. Tudom. Figyelj, szerintem, hogyha ilyen nagyon ilyen keresztényit akarsz, az első kettőből nyugodtan válnak. Nem tudom melyik legyen, szerinted? Az első szerintem. Els az jó lesz? Jó. Ha. Mi a nevünk? Enter your name. Ficus Cookies! Ha! Nem! Fat Maximus! Jó. Nem? Az jó. Fat Maximus! Fat Maximus. Well, it's nice to meet you. And I'm sorry to pry, but any idea why you were floating down the river? What's the last thing you remember? Nothing. I'm searching for ancient runes. Oh. Ja, és itt ki lehet választani azt, hogy mik vagyunk. Mi? Látod? Figyelj! Ez például régészek vagyunk. Hogyha ezt válasszuk. Years of studying history give you insight into the ancient world. Okay. Ezt tetszik? I was cover mission, that's soldier. You have military issued firearm, but only 10 bullets. You have to use them. Send the way to get more. Tehát akkor kapunk 10 bulletet, de többet nem. Fugitive. Az igen. Oh. Your time on the run from outer years Gyorsan tudsz eladni. has made you kick your feet and you are... Az a baj, Okay. rossz bőrt most választottunk. Hogy gyorsabban szaladni minden. Nem emlékszem. Amnéziás, hát trauma, hát pain. Ez ma Szóval én making oda yourself láttam a fejem. take down. Jó, tehát hogy erősebbek leszünk, mert amnéziások vagyunk. Hát figyelj, vagy az amnéziás, vagy a... Hát nem tudom, mindegyik jó. Years of studying history give you Ez insight nagyon jó into lenne the a ancient lore-hoz world. szerintem, viszont gyengék lennénk, mint a fos. Szerintem. Azért biztos, hogy kéne valami elő is. Vagy az utolsók vagy az utolsó, vagy a Covered Mission. Igen? Vagy már nem olyan military soldier. Én a Fugitive-re gondoltam, Igen. meg az utolsóra, szóval lehet, hogy ebből ezért lesz az amnéziás. Akkor- Ez annyira semmi, hogy amnéziások vagyunk. Soldier se rossz Mert amúgy. rossz a mindenk vagyunk.
Tudod mit, ezt most rád bízom. Én rám? Aha, lehet Hát bármelyik. figyelj, én Amelyik azt tetszik mondom, neked. hogy nagyon tetszik nekem ez a archeologist. Aha. Az is tetsző nekem, mert lehet, hogy erre azért kéne szükség lenne, biztos, hogy lesznek nyomozás, meg rúnák, Igen. ilyenek. Ez lehet, hogy nem lenne hátrány. Csak a többivel, meg ki tudja, hogy mennyi ellenség lesz, mennyire tudjuk növelni az erőnket. Mert hogyha tudjuk növelni az erőnket, akkor ezen a legizébb. Viszont lehet, hogy kéne bífesnek is lenni. Nem tudom. Hát vagy az első, vagy a nehezebb kiütni minket 50%-kal, vagy az utolsó. Az utolsó a nehezebb minket kiütni 50%-kal, az a amnézia. Nem tudom. Vagy tudjunk sok mindent, vagy semmi. Konkrétan. Igen. Ez Figyelj. a kék meg a vörös kapszula. Igen. Melyik lenne? Hát figyelj, én azt mondom, hogy választ te. Aha. Nem tudom. Az én véleményem az, hogy ez a az nem rossz, ez sok buffot nem ad, de valószínűleg jó lenne Ez a Soldier se rossz, bár nem tudom mit kezdeni ezzel a 10 golyóval, megmondom őszintén, ezzel végig stresszelném az egész De lehet, játékot. hogy A Fugitive tetszik nekem a legjobban. mit tud a Fugitive? Hát 25%-kal gyorsabb amúgy sprintelve. Ennyi. Hát igen, de maga a sztori, hogy érted, hogy egy ilyen, hogy menekülők menjenek. De az amnéziás, az meg... Jó, de nehezebb téged kiütni. Én inkább a skilleket, nem a sztorit nézem, akkor az archeologist lennék, hogyha sztorit nézném. Aha. Akkor az lennék. Én azt, hogy mit ad. Nyilván az archeologist, az mármint az azért jó, mert biztos, hogy lesz egy csomó olyan dolog, amit nem fogunk tudni, hogyha nem azzal leszünk. Viszont lehet, hogy erősíteni tudunk magunkon. Vagy nem tudom. Jó, akkor válasz egyet. Tehát mit legyünk a... Lehet, hogy meg fogunk bánni, de tudjunk sok mindent, legyünk. Ismerjük? Aha, legyünk. Mehet? Archeológusok, igen. Oh, Jó. you're an archaeologist? Then you'll definitely want to hear this. I don't know if it's exactly what you're looking for, but there are some ruins just behind you. Roman, I think. I need you to go in there and see if you can find a guy named Al for me. He went in there a few hours ago, and he hasn't come out. I've been freaking out, wondering if he's trapped or injured, or worse. I would have gone in after him, but he made me promise to stay here, no matter what. There's no way I'm leaving without him, so I'm just kind of stuck here, waiting. What I mean is, I was hoping you wouldn't mind going in there to find him. If you can do that, I can get both of you back to civilization in my boat. Please? Oh, of course. Sorry, I don't mean to be pushy. I just... What do you want to know? Mit akarok tudni? Mi a te sztorid? Ki az az Al? Hol vagyunk? Hát akkor szerintem kezdjük az elejével. Oh, there's not much to tell. Feels like I've spent my whole life in a dead-end job with an endless commute. Know what I mean? El fogod mondani a nevedet? Oh, I'd rather not say if it's all the same to you. Mi? Nem mondtad a nevét. Akkor ez egy gyanú. Szeretném tudni, főleg, hogyha segítek rajtad. Miért nem akarod elmondani? Tök mindegy, még legyen. Miért nem akarod elmondani? All right, fine. Sorry if I sounded cagey. It's just that I don't always get the best reactions Jaj, when I tudom! introduce Ez Karen! My name's Karen. Becca! Vágod, nem kapom meg a legjobb reakciót a nevemre. Nem Igen. mertem mondani, hogy Karen a neve. Egyem a szívét, ez biztos egy komoly probléma lehet szerintem. Igen, most Kareneknek. már, igen. Ja. Thank you for saving my life, Karen. When didn't you want to tell me your name, Karen? All those Karen memes have really ruined that name, huh? Ez megkerült tőle, jó? Ne. Yeah, Jó, jó. something like that. But right now, I have bigger problems, like finding Al. Al is the manager? What's that? Hogy Al? He's the guy who washed up on the riverbank not long before you did. I thought maybe you two knew each other.
I guess not. But maybe the two of you can piece together what you're doing here. In any case, you'll like him, I'm sure. Once you find him, that is. Jó, de érted, sehogy nem azt mondtuk, hogy amnézesük, hogy akkor tényleg nem tudnánk, hogy ez ki. Azt hinnénk, hogy valakit itt mi ismerünk. You really don't remember? We're in Italy. This river is the Tiber. Oh, Tiber. Not much, really. But imagine what you might find in there. Priceless ancient artifacts. Al. Okay. Have you tried calling for What help? am I, an idiot? You could hike a long, long way in any direction and never find another soul. Trust me. Ennyi. Great. So you're ready to go look for Al? Igen. My best! Nem. Thank you. The entrance is just past those columns behind you. Please, hurry. Oh, and he left this here. But I think you'll need it more than I will. Zseblámpa! Mi? Mi? Zseblámpa. Mármint nem az, hanem ez tényleg napjainkban van. Ezt mondtam. Hát nézd meg ruháját. Fett Maximus. Use LLL to move. Érdekesnek tűnik ez a játék. Gyanús, hogy iszekálja mikor Back already? What's up? Oh, of course. What did you want to know? Ezek ugyanaz a kérdések. Not much, really. Yeah. Great. Thanks again. And please, hurry. Ja, sietek, Bástyán. Ott már benőtt a fű a hajót, hagyjad már. Lukas! Hogy akar minket elvinni innen? Lukas! Hazug picsa. Nem? Karen. Hát de ilyen Lukas Karen hajója. Mondom, hogy el a menedzser. Van úgy, ez a folyam itt is, hogy Karen nem akart elmondani a nevét. Igen. Oké. Keressük meg Elt. Ezt tudnám gyorsabban. Fura lehet, hogy innen kezdődik ugye. Nekem is kíváncsi vagyok, hogy... Vagy a mai világban az elfeledetlen. Ez ilyen Assassin's Creed-es fordulat. Ez mi van? Miért nincs minden? Úgy lehet, hogy ez is egy Goofy esznek néz ki, és ez kurva jó lesz nekünk? Amit emleget, és fogunk, hogy milyen jó Backpack full játék of hiking clothes, empty food, packet. Eddig tetszik, nothing valuable here, but still it seems strange that Hal left it behind. Jó, tehát akkor ez Elnek a backpackje, de furcsa, hogy ő ezt itt hagyta. Miért hagyná itt? Nem? Nincs semmi titok. Erre nem tudok menni, hát akkor... If you're reading this, it means I've discovered the entrance to an ancient Roman city hidden deep underground. Its existence is long forgotten, all knowledge of it lost, except in the Latin inscription here. It reads, "You who wish to enter the city, step forth and be judged. The virtuous shall be rewarded with eternal life in paradise. The wicked shall find themselves showered in gold, but in vain, for this shall be their final resting place." Could an underground city have remained a secret for all this time? Could people have survived down there, against the odds? It seems there's only one way to find out. Jó, If I'm not back in an hour, I'm somewhere on the other side. Consider this an invitation, or a warning. Al Worth. Egy latin kód, és el tudjuk olvasni. Yeah, the vicious shall be rewarded eternal life and paradise. The wicked shall find themselves showered in gold. Ez, amit felolvasom. Igen, csak próbálok rájönni.
Most hol vagyok? Felálltam ide? Statue. Jó, több mindent nem tudunk megnézni. Szóval akkor figyelni kéne arra szerintem, hogy ne legyünk balfaszok. Várj. Oda jó? Ez már kész. Mert hogyha szaldókat csinálunk, akkor aranyba fogunk. Én azt az előzetesben is elmondják, hogy itt nem szokás. Mi ez? Turist. Ja. Hogy kell a kis zseblámpákat használni? Hát nem tudom, bassz meg. Itt a flashlight. Nálunk van a érem, amit választottunk az elején. Nem tudom ezért. De akkor ez nem a múltban játszódik, hanem tényleg egy elveszett cityben. Ez van oda graffitizva. Hova? Beálljon. Hát. Nem láttam. Always remember they watching. Archaeologist inside. Aha. Igen. Ez az aranybulla? Igen, ez az aranybulla. Jó, ezek a szobrok minket néznek. Na végre. Erre voltam kíváncsi, bazdmeg. Ja, szobrok azok néznek minket. Dr. Who. Ki vagy, Doki? Itt volt valami? Crying Angels idő. Aha, valami istenség aranyjá változtat valakit. Nem tudjuk, mert mi csak egy archeológus. Érdekes játék. Szalad a gladiátor. Jaj. Bocsánat. Érdekes. Jó napot. Bocsánat. Fent is vannak ám szobrok. Találtam itt egy szobrot, aki könyörög. A többi sima szobor. Geci, Karen hogy várhat? Karen az vár egy életváltat is. Hát érdekes az a játék. Igen. Igen, nagyon sokan félnek.
Viszont itt még minden ilyen... Tényleg rom. Az előzetesben ott nem rom volt, nem? Szerintem lehet, hogy vissza fogunk menni a múltba, vagy valami hasonlót tudtam elképzelni, mert... Igen. Szerintem ez még csak a kapuja valaminek. Szerintem is. Akiket így elkaptak időközben. Tehát, hogy ők már menekültek, lehet ki akartak vinni aranyat, vagy valami. Hát, hogy ez valakinek a templomban ők nem nézegetnek minket. Igen. Pont aki aranyá változtatta őket, vagy nem tudom. Lehet. Ó. Azt nem értem, hogy eleve felakasztotta magát, és utána hát arany, vagy én. Ó, ruhája az... Buona jó. Modern crossing, listen me out, but it's possible. To whoever reads this, I'm sorry you had to find me like this. And worse, you'll suffer the same fate I did. I've spent a lifetime in this place, going around and around in circles, searching for a way out. The inscription was right. There is no way back. And here there are only two options. Death, or that godforsaken doorway into the past. I made the mistake of stepping through it. I wanted to set things right. And I tried. I really tried. Whatever I did, it took me right back to the beginning. Don't make the same mistake. Jó, akkor mindig körbe megy. Better to Tehát end it all now. ez egy ilyen loop. Find out what awaits you beyond that portal. És van egy portál, ami átviszi a múltba, viszont nem érdemes szerint oda menni, mert egyszerűen nincs kiút. Folyamatosan csak ide vissza, vagy itt megöli magát, vagy a múltba megy, de hogy ő lifetime-ban. Igen. Egy életet eltöltött ott, és már nem bírta. Igen. God forsaken. Hát gondolom az a istentelen? Igen. Nem tudom is fordulni. Whisperek segítenek, vagy csak gecceskednek? Szerintem egyelőre jó helyre mész most így. Hát igen, azt gondolom. Te nem múltba jöttél, úgy you fucked up, szerintem. Né. Ott a portál. Ne nyis portál. Mi? Tényleg csőves, ne nyis portál. Igen. Ki vagy Doki? Igen. Din, végül is. A szemem. Ó, de. Pedig tetszik a játék. Még ez is az eleje. Érdekes koncepcióval operál. Csak az ilyeneket szeretem. Eddig nekem bejön. Érdekes. Nem tudom, milyen lesz a gameplay. Az biztos, hogyha én szerintem tényleg arra utal, hogyha rossz döntéseket hozunk, akkor egyre szarabb lesz minden, de hogyha jó lelkűek vagyunk, akkor meg én eddig így gondolom. Aztán nekem nagyon gyanús ez a Karen is amúgy, nagyon gyanús. Igen. Meddig vakít a képernyő? Gyerünk már! Új. Igen. Ancient Roma. Forget me now. Ó, granatosan is. Figure out how to return to original time. Ez itt a fő küldetés. Perhaps whoever rocked me here can send me back, gondolom. Igen. Az igen. Hát gondolom, most ott vagy, ugyanott onnan bejöttél, ő térdelt. Szerintem nagyon kopasz volt, és így volt, hogy ő térdelt. friend. I'm Galerius. Mind telling me who you are and what you were doing in the Shrine of Proserpina? I'm Fat Maximus. I come from the future, right? You speak English?
Shrine of I'm fett még elmennek Lost. Az egy hazugság. Ne hazudjunk. Ne hazudjunk, szerintem se. In fact, Maximus, I just come from the future. Mondjuk ezt? Yeah. No idea what you're talking about. Oh, wait. Are you a bit, not right in the head? Sick in the head. It's all right, friend. Stick in the head or something. Again. Everyone back on. We sort of lose track of the date down here, but it feels like the beginning of spring to me, so I'd say early March? Okay. Milyen év? It's 817 AUC. Sorry, you look confused. 817 years since the founding of Rome. Which part of the empire are you from, exactly? I'll call us insight. Top mondani ezért. That help me. After Christ. Before after Christ. Okay. Never mind. Of course I knew that. Yo, I'll call us insight. No idea what you're talking about. But listen, most folks seem a bit confused. Oh, már Krisztus eleve. Igen. Ennyit a régészről. You seem very lost, and in more ways than one. So, let me make this nice and simple for you. Live by our law here, and we'll all get along just fine. Okay. Not laws, law. There's just one, the golden rule. And the punishment for breaking it's kind of horrific. But our magistrate insists we take all newcomers to see him, so I guess I'll let him fill you in. So then, are you coming? Yeah. Follow me. When I first arrived, I couldn't believe there were people living down here. But, as you can see, we've got a nice little community now. X-et nyomom, Only akkor 23 of us at the moment, if you count the 3 who are missing. No idea how, since nobody knows a way out. Tehát akkor 23-an vannak, de 3-an eltűntek, azt mondja. But it's just big and dark enough to A get lost in. forma az ide járt, és itt lejárt egy lifetime-ot, azt mondja. Azt mondta. De visszament, de megölte magát. Mert ide vissza nem Keep jön. it in your loincloth, Aurelia. I'm taking him to see the magistrate. That pompous old bore won't be magistrate for much longer. Anyone who helps vote him out today drinks at my bar for free tonight. Jó, de szerintem ők is bekerültek ide, akkor, hogy oké, hogy most a múltba ment vissza, de ugyanerre a helyre. Mármint, hogy érted? Amit mondok, hogy ők Beszéljek vele? Beszélt. Ők sem Rómában. Mármint Rómában vannak, csak érted? Politics. I'd stay clear of it and her if I were you. She's it's not my place to say. Okay. Down on your right is our farm, where I grow all the food you'll ever want. As long as all you want is leek, cabbage, and wheat. Huh. That one usually gets a chuckle. Hol van? It's a stranger. Just as the ocean accepts the rivers of all the world, so this place accepts all the souls. But it does not notice the crowds that come. That's a story. Ez nem a csaj? Karen. Igen. Nem hiszem. Hasonlít rá. The bloodless shadows wander without flesh or bone. Some crowd the forum, some the house of the ruler of the depths. Others follow their trades, imitating their previous lives. Nem is tudom, hogy a Blahára jöttünk. They never do. Okay. There is only a downward path, gloomy with fatal yew trees. It leads through dumb silence to the infernal regions. Help me. You cannot help me. I have seen things. A pattern, a terrible pattern. It is better for you if you remain ignorant. Pandora's box must stay closed. I'll say no more. Igen. De már Karen csak bejött ide és megelődött.
The bloodless shadows. This is their punishment. Bloodless shadow. Right. The newly arrived are ignorant of the road before them. Oké. Viszont a csav az eltűnt. Azt mondta, kövessen. De arra ment le. Azt mondod? Ha. Lement. Ne lopjál semmit, ne bánts senkit. Don't, nem tudjuk. Nem fejezte be. Aki ezt írt, nem fejezte be. Whoever. Ne lopj, ne bánts és ne... Nem tudom. Ezt értem. Ne lopj, ne bánts, ne ölj. Hát ez a hurt, nem? Nem, mert a... Nem. Eltűnt az ember. Hát mert nem követted. Ez baj. Ezért ölni is szabad, nem? Don't kill, vagy ilyenek. Lehet. A hört az akkor ehhez verekednek se szabad, csak úgy a helyiekkel, meg ilyenek. Meg megölni se őket, ki tudja. Ember! Meg csaj, vagy Ott. nem tudom. Mi? Vagy itt azt kérdezik. Jó kérdés az. Ez egy másik ember. Szakállam volt Kender. Greetings, citizen. My name's Horatius. Magistrate Sentius asked me to escort you to him personally. Follow me, please. I expect the magistrate wants to brief you about the Golden Rule. Igen. Jó. Shouldn't take too long. He's busy preparing for the election later today. Oké. Follow me. Akkor The téged only már thing you really beszéltelek need to el. understand right now is the Golden Rule. Let me see if I can explain it this way. When I was serving in the Legion, if there was a mutiny brewing in one cohort, the legate in charge wouldn't waste time finding the bad apples among hundreds. They just divided us into groups of 10, made us draw straws, and whoever drew the short straw had to be executed by the other 9. Szóval a No játékban matter nem whether he'd done hova. anything wrong. Nem? One of us in 10 would die for the crimes of the collective. Oké. We call it decimation. If that seems like rough justice to you, you're in for a rude shock. Because the Golden Rule is exactly 10 times worse. The magistrate can explain the rest. He's up these stairs. Jó, tehát akkor azt mondja, hogy még annó, mikor ők katonák voltak, akkor ő... Oh, another one fresh out of the baths, I take it. Akkor ő, hogyha valami rosszat csináltak, akkor húztak szalmát, ugyebár csak egy rövidebbet húzta, az meghalt. 10 voltak, és egy embernek meg kellett halnia. És hogy ennél rosszabb a Golden Rule. Oh, I wish Horatius would stop letting barbarians in here. Azt a kurva! I'm Sentia, eldest daughter of the magistrate. But you'd know that if you'd been invited in here and introduced properly. What are you doing in here? And why are you Ezért dressed kellett like volna that? formával. Lehet. Really? I'd never have noticed, what with your flawless accent, appropriate attire, and impressive mastery of our customs. Now, remind me, why are we having this conversation? Hát az anyádat. Ugh, what is it with you people? You heard the rumor that my little sister escaped and figure I must know a way out too. Is that it? Érted, Well, akkor... that's This is just still a a stupid scam. rumor. We have no idea what happened to Scintilla. I wish you mouth breathers would just leave me alone. Ő Sentia, az meg Sentilla. I don't know. Can you tell me how a person could have disappeared from a city with no exits and no crime? Was she snatched away by the harpies? Jó, akkor valaki kijutott. Igen. Mikor látom utoljára? It was 3 weeks ago.
We ate our evening meal together, and I remember she seemed happy. In love. We went into our rooms, I went to sleep, and when I woke up, she was gone. That's it. Okay. Lucky. I think so, yes. But she was very careful about keeping his identity a secret, even from me. Nem, mert öreggel formával lépett le. Csak a formát nem sikerült, a csörökben sikerült plans to marry her off, eventually. And even a rumor about her attachment to some mystery man might have ruined those plans. Nem. Mystery... Szerintem a forma lehet, hogy beleszeretett, és mondta, hogy ő leélt itt egy életet, és lehet, hogy elszöktek. De lehet, hogy csak izéig jutottak el. Jó, hát még ne vonjunk le következtetés. Most, hogy együtt tudunk, hogy hozzá akarták adni valakihez, de ő más szeretett. Igen, egy Mystery Man-t. Hát azért Mystery Man, mert senki nem tudja, hogy ki volt az. I don't know. But it's been 3 weeks since she disappeared, and he hasn't come forward. That might speak to a guilty conscience. All I know is, whoever he is, he's still here in the city. You really aren't from here, are you? All Roman women are named after their fathers. I think it's their way of branding us, like cattle to be sold at market. His family name is Sentius, so I'm Sentia because I'm the eldest. And my little sister is formerly Sentia Minor, but she's affectionately known as Sentilla. Okay. Why? Because I'm on this couch and not pacing about the villa, wasting energy. I hope you're not insinuating I'm somehow pleased with her disappearance. Insulting. Csak egy megfigyelés. Just an observation. If you must know, I'm here because my father has forbidden me from leaving the villa. I couldn't bear to lose you too, he says, as if he loves me, and not because he needs at least one daughter he can trade off. Okay. Ennyi. So you'll help me find her? Hogyne. Oh, thank you. You should probably take a look through her room. It's the one just by the front door. Maybe you'll find something the rest of us missed. Let's see, what can I do? Thank you. Jó, az is jó. Ja, most itt Hol mutatja. van a... Nekem fel kell mennem először. Igen. Aztán majd utána megnézzük, mit szólsz. Érdekes, eddig tetszik? Nekem is bejön. Hogy adhatjuk a kopasz formát? Nem? Igen, nem tudom hol lett. Nincsenek olyan sokan itt, szóval... Pandora. Szerencséje. Vanishing Act. Ja, így kell. Ja, jó, megvan. Ott lesz, de majd ő az. Ő az apjuk. És azon hallok, hogy ne kérdezősködj, így. We're finally alone. I assume you already know who I am. May I know your name? Fett Maximus. Jó, ezt muszáj le screenshotolnom. A curious name to match a curious accent. But I digress. I see you have the piercing and astute eyes of a man of great learning. We're always happy to welcome another scholar to our little community. Equitia will be delighted to meet you, I'm sure. Now, you're probably wondering why I summoned you, and I'll get to that. But first, take a look at this wondrous place, would you? A secret city built deep in the mountains. Helyes vagyunk, hogy csak ez a helyen, de hogy ők is nem vagyunk mondják, hanem ők is csak beragadtak ebből, olyan, mint a Lost szigetére kerültek volna. És ott beadnak, hogy mindenki mondjuk, hogy Egyiptom, érted? Aha. És azért, mert nem tudnak jutni a szigetről. De van neki ez a hely gyönyörű, mit szólsz? Indeed.
More importantly, consider the miraculous community we've built here over the last 7 months. 22 complete strangers brought together by the fates, living and working together in our own. Azt a tendi tűnhoz érted, de összesen 23-an vannak. Not a single sin has been committed. No fights, no theft. Oké, tehát akkor minden rendben van. Have you ever witnessed something so extraordinary as a city without sin? Meg nagyon fél a büntetéstől, meg ilyenektől, a boldogultól. And in all the time, not single sin has been committed. No fights, no thieves, nothing. Have you ever witnessed something so extraordinary as a city without sin? Hát még nem. Tehát, hogy még nem láttam. Can't say I have. Yeah. Igen. Nor could I until I came here. But the reason for this miracle is as simple as it is terrifying. If even one person commits a sin here, every last one of us will die. Okay. You see, the builders of this place, whoever they were, left inscriptions warning, "The many shall suffer for the sins of the one." From what we can gather, breaking the law here will anger the gods and provoke a terrible punishment. Like the curses of Medusa and Midas combined, turning us all to gold. We've come to call it the Golden Rule. Jó, akkor semmilyen. It's extraordinary that we've survived as long as we have, and each day I grow more and more afraid that our time in the sun is almost up. And now it seems that day is finally here. All that matters is that somebody in this city is about to break the Golden Rule. Why else would Proserpina send you now? Unless you and I can stop them, our doom is assured. I know that's a lot to take in, and you look like you have questions. Please, ask away. Azt mondja, hogy ezek később is... Mi ez? Te azt akartam mutatni, hogy akkor mindegy. An intelligent question. There was a great deal of debate about that in our first weeks here. Does it refer to crimes or to some other ill-defined wrong? Of course, everyone agrees on the basics. No theft, no assault, and certainly no murder. But beyond that, it was difficult to reach a consensus. What about lying, insulting someone, blasphemy, trespass, trying to escape, bribery, infidelity, suicide? As magistrate, I had to exercise leadership, and so I made a decision. We must uphold the laws of the Empire to a standard never before seen. And we must honor the peace of the gods, the sacred accord between the gods and the people of Rome. It is only by offering the Christ that we may prosper, as Rome has for centuries. Makes sense to me. I'm not sure a good idea. What if illegal isn't always moral, and many of you laws and customs are considered barbaric where I'm from? Igen! Én ezt fogom mondani. Ja. Barbaric? Barbaric? What are you talking about? The Empire is the most civilizing force in the known world. Rome is a beacon of light in the darkness. For 800 years she has borne great statesmen, philosophers, poets, artists, and engineers. We have comprehensive laws protecting the rights of our citizens, which have unified countless warring tribes all across the Mediterranean and beyond, from Gallia to Judea. All our citizens are treated the same, regardless of the color of their skin or their sexual preference. Can you say the same? When our people are starving, they are given food rations, and when they are wronged, they have the right to bring the guilty party before the magistrate. Our laws forbid treason, murder, assault, and rape, as well as theft and arson. No other civilization in the world is so advanced, and you have the hubris to call us barbaric? Oké, mondasz valamit.
Pedig nem. Don't your laws allow slave ownership? Azért ez is benne van. Don't you people watch Bloodsport for entertainment? Igen. Nincsenek a nőknek kevesebb jogai? Christians are pressure. Hát nem üldözik a... Aha, igen. Don't you practice collective punishment? Igen! Nem, bele lehet menni a bűnbe. Menjünk bele, vagy ne? Nem tudom, hogy fel kéne baszni az öreget, vagy ne. Meg hogy egy verekedésbe torkolik, vagy rossz szexbe torkolik, aztán punishment. Mi van a slave ownership-el? Most geciskedjek? Várjál. Megkérdezem. Várjál, a Bloodsport az jó, mert végülis tényleg a kultúrák része, és itt entertainment, itt nyilván azért az is ne ásmásoknak, az egyik szabály. Amúgy kurva sok minden van most a fejemben. Hát, ez egy jó játék! Játszottunk egy 20 percet, de amúgy már egy csomó minden gondolkozom. Igen. Először is azon, hogy miért van az, hogy 23-an vannak itt, ő meg azt mondja, hogy 22-en izélték az egészet. Egy valaki jött azóta, rajtunk kívül, mert mi vagyunk... Hát a forma volt, aki felkasztotta magát a... Én szerintem nem. Én nem hiszem el, hogy akkor lesz vége a játék, amikor valakit megölök. Én szerintem az fog történni, hogy újra kezdődik az egész, mint egy loop. Ezt mondta a Forma, igen. Hogy folyamatosan a loopban van benne. Igen, ezt mondta. Tehát ez azt jelenti, hogy szerintem ő ugyanezt érte meg, tehát amikor bejött, ugyanúgy találkozott a kopasz Formával szerintem. Aha. Szóval én úgy gondolom, hogy ez egy loop. Hát megkérdezem a slave ownership-et, azért ez elég nagy kesiség. Jó, de akkor itt nem. What else would we do with those prisoners of war who would otherwise have been executed? And besides, there are laws for their protection as well. Okay. Jó, hát akkor az őket is védi, mert különben meghalnának, inkább akkor rabszolgák legyenek. Jó, de mi van a nőkkel? Of course, but with fewer rights come fewer responsibilities, and the right to be protected by their fathers and husbands. Jó, tehát értem, miért van egy frappáns rossz, hogy igen, de akkor kevesebb felelősségük van, mert amúgy megvédik őket. Mi van a Bloodsport Entertainment? Mert ne áll. But our gladiators are almost all volunteers seeking glory, or condemned prisoners who would have been executed anyway. Ez nagy fideszes, ezt nem tudom. Ezt nem fogod tudni megnézni. Ez a Golden Rule. Nem üldözitek a keresztényeket? You mean the blasphemous cult responsible for burning down half of Rome last year? Igen, itt másabb. Ezt mondom, hogy azért történelmi, azért archeológusok vagyunk, ezt tudni kéne. És mi van a collective punishment-tel? Are you talking about our practice of decimation? Of course. We could hardly unite all these warring tribes without a disciplined, formidable legion. Oké, most mondhatjuk azt, hogy az én hibám, de mondhatjuk azt, hogy onnan jövők, ezek mind abhornetnek számítanak ezek egyben. My mistake. Ha Rómában vagy, viselkedj úgy, mint a rómaiak. Ez is igaz. Nem van ez a mondás. Unfortunately, there are still those here who resist, whispering blasphemous and treasonous lies in the shadows. I would be keeping a close eye on them if I were you. Érted? Mert ha Rómában vagy, viselkedj úgy, mint a rómaiak, érted? Igen. You see, in my search for a way to save my people, I learned of an ancient... Érdekes a lore-ja, jelent. Igen. Nem látsz, hogy archeológusok, mert kurva sektitálnak vagyunk. It's said to open a doorway in time, so that if the unthinkable happens, one person can pass through it and travel back to the past. And when I saw you arrive in a flash of light from the goddess's shrine, I knew that person was you. You don't belong in our time, do you? Ezt már mondta? Igen. 2000 years? That is unfathomable. Please, tell me, in your time, what did you see? What had become of us? Of this city? Olyan igazad? Nem, hogy ne hazudjunk neki. Ne hazudjunk. I don't see anything. Igen, mindannyian golden statue-sokat I have imagined it, our downfall, 1,000 times. Okay. But it still breaks my heart to hear the truth of it. Okay. Menő. All I can tell you is that it's a ritual sacrifice to Proserpina. I
stumbled across instructions. I have to Addig recite a nem prayer, and of mászok, course, hogy as with all nagyon kedves rituals, some tudom. sacrifice is Elmondom involved. mindent. Usually that means wine or food, or in some cases a live animal. In this case, the sacrifice is rather more costly. The life of the person performing the ritual. I don't suppose you saw any sign of me in the future? I assumed that was me. If I'm forced to perform the ritual, it's going to cost me everything. You'll try to make sure I don't need to use it, won't you? Well, I suppose that's all I can ask for. Okay. Miért nem te nyomozol? Well, I believe you're in the best position to go around asking people questions. You're new here, and it'll seem perfectly normal. As for me, well, it pains me to say my attempts to impose order have not earned me many friends. I fear I may not even remain magistrate after today's election. The people here would only treat my curiosity with suspicion. You shouldn't have Félnek that tőle, hogy rákérdezek. unless, of course, you get off on the wrong foot. Okay, fair enough. Van gyanúsította? Do you ever stare at a problem for so long that you can't see it for what it is anymore? What's needed here is a fresh pair of eyes. The less I prejudice the independence of the investigation. Eddig bevallom őszintén, nem tudom, eddig tetszik. Ez nagyon érdekes. How do you know you're not a person represented? Do you think could be related Selena's disappearance? Come on, tell me what you think. Megkérdezem, hogy van-e köze szerinte az, hogy eltűnt a lánya. So you know about that already. It's a devastating loss, of course, but that was over 3 weeks ago, and whatever happened to her, it didn't break the golden rule, so I don't think it's connected with our imminent demise. Igen, erre is gondoltam, Still, tehát... if you happen to find her and return her to me, I would be eternally grateful. Oké. Honnan tudod, hogy nem te vagy ez az? Why would you suspect me? I've just told you. I'm about to sacrifice my own life to ensure these people have a second chance. What reason could you possibly have to suspect me, of all people? Az öreg mindig kiforgat mindent. Igen, bírom benne, ezért ő... Igen. Nagy kújó, nagy fideszes az öreg. Igen. Mindenre van valami. Na, mondd el, hogy mit gondolsz komolyan. Well, all right. There are those who wish to vote me out of office so that they can pursue their own misguided political agenda. Okay. Frankly, their selfishness and recklessness risk destabilizing the entire city. I would be looking very carefully at them if I were you. Van benne valami. Tehát, hogy azok, akik meg akarják szerezni ezt az izét, lehet az, hogy igen. Hogy ők lesznek azok, akik elbasznak mindent. Tehát ők lesznek azok, mert... Vagy lehet az is, hogy az ő annyira meg akarja tartani a hatalmat, hogy csinál valami fasságot. Jó, de fel akarja áldozni az életét. Valamikor a Suicide azt mondta, hogy lehet, hogy Suicide is bűn. Igen. Ez egy érdekes játék. Na, szerinted mi az, ami visszavisz engem a saját időmbe? That problem should take care of itself. Let me see if I can explain. If you manage to prevent the sin that breaks the golden rule, I won't need to bring you here. I won't create the portal, and you will never have been able to come here. Thus, you'll have created a paradox. If this occurs, you should be flung back to your own time, having changed the past for all of us. Make sense? Igen. I think so. Good. So, jó, nagyon érdekes játék. Can I count on you to figure out who's about to break the golden rule? Baszki, ez kurva jó. Igen. Wonderful. Now, I need you to investigate the city, talk to everyone, help them if it'll win their trust.
I authorize you to enter private homes and inspect possessions and documents, unless, of course, you're asked to leave. Figure out who the culprit is, and as soon as you have a name, come back and tell me immediately. Spitzi. Oh, De az nem számít átamnak, hogyha most elmondja ezért, I'd de... start my investigation De by nem visiting végzik ki. Lucretia, Nem the végzik Shrine of ki. Apollo, in the forum. I heard Érdekes. from Olyan, mint hogyha ilyen Lost világba kerültek. Olyan csak ilyen Jacob helyett, meg a füst helyett ilyen izét vannak, nem? Igen. Golden Rule. Oké. Na nézzük. Szóval itt vannak a köztény, itt vannak a main goalok, hogy Final Distressing Lucietta, és a Golden Rule, hogy... várjál, itt van. Hogy kreáljak egy paradoxot, tehát hogy csináljam meg azt, hogy ne kelljen neki csinálnia semmit, tehát vissza tudjuk menni a saját időmbe. És a Golden Rule... Itt vannak Tell Saturn Suspect Sentinel seems touching relaxed about the disappearance of a Sentinel. Ja, tehát hogy itt akkor beszéltek arról, hogy a húga mennyire nyugodt attól, hogy eltűnt a... Mert hogy a lány mennyire nyugodt, hogy eltűnt a húga. És találjam ki, hogy ki az, aki nagyon megszerzni ezért a blokkáut. Pandora doboza. Figure out why Livia is acting strangely, perhaps. It might be able to help you. Az izé volt a Stranger-nak magyarázat, akkor jött ez a cucc, Vanishing Act. Jó, azt találjuk ki, hogy mi történt a kislánnyal. Dying Gasp, find out what... Dressed is meg Lucia. Igen, tehát ez ugyanaz. Hol van az a Lucia? 76 méterre arra. Jó, azért nézzünk körbe szerintem, de lopni ne lopjunk. Hát fontos az, hogy ne lopjunk. Fontos az, hogy ne bántsuk senkit, és hogy ne öljünk meg senkit. Ne ártsunk senkit. Ne ártsunk. Lehet, hogyha mondjuk de azt mondta, valakit utolsó. beizélsz ártó szándékkal, nem? Maximus! Mi van? Scintilla to Centius. May Jupiter Optimus Maximus continue prophet and guide you. Az örökbefogadott lány? Optimus Maximus, de itt is itt van. Igen, igen. Aki örökbe van fogadva, de nem tudtam feldolgozni, hogy ki. Szerintem itt le lehet ugrani. Ja, csak a miért leugrasztok a... Suicide. Tetszenek ezek a rúlok itt amúgy. Nagyon érdekes, egy hogy teszi a játék, játékot, nem? ez biztos. Ez ki? Ez az örökbefogadott. Degenerate mind. What now? Yes, that's I'm a legionary of the 1st Italica, but there's not a lot of fighting down here. So the magistrate has assigned me other duties. I act as the magistrate's right-hand man, keeping an eye on his daughter, I should say, and the others, and making sure they're all behaving. I also keep a register of new arrivals. I'm from Liguria, up north originally. I was doing all right for myself. 12 years into my service. Had a nice girl lined up for when it was all over. Not anymore. She's probably figured I'm long gone and moved on by now. I try not to think about it. My commander sent me to deliver a message to Rome. While I was there, I thought I'd do something nice for my girl. And pick up a little pendant from a silversmith. That's when the crowd started flooding through the streets, shouting fire. People were screaming, trampling each other. Then some Genetricum fugitive tried to take advantage of the chaos and pinch my pendant. I remember chasing him through the crowds, down towards the river. And then... nothing. Blacked out and woke up near here.
No idea how I ended up floating so far Ő is downriver. egy folyón jött. I'm fortunate to be alive, I suppose. Don't be. As Seneca the Younger said, difficulty strengthens the mind, as labor does the body. That said, Scentilla's disappearance has been more difficult than I'd care to admit. Kamuzott a Karen névvel, hogy csak azért nem akarja mondani, hogy Karen, és akkor így megérted, mert lehet, hogy okos, vagy több olyan emberre találkozott már, aki a mostani világból van, és ő csak ott van, és ő küldte be a üzét. Aha. Mert lehet, hogy ott számnak meg kell lennie, vagy nem tudom, vagy szerintem a kinti lány... Hát kezdjük ott, hogy alapból ő is máshol, tehát hogy ő nem más időből, de máshonnan került ide, tehát ő is Rómából. Igen. Csak... és ők se tudnak kijönni innen, tehát hogy maga... Tehát hogy őket... Tehát hogy ez egy olyan hely, ahol nem lehetne elmenni. Ez egy ilyen... Meg így a játékosoknak is izé, hogy mondod a Karen-es izét, hogy jaj, akkor vissza csak azért nem akartam mondani a nevét, de közben amúgy lehet, hogy okos volt, és tudta, hogy a Karen az ilyen izé, mert hogy a forma lehet mondta neki, hogy valami a másik, nem? Igen. Érted? Amit mondok, és hogy azért mondta Karen nevet, közben ő az, mi az a... Igen. Scentilla, hogy hívják? Ja, aki eltűnt? Igen. Azt gondolod? Fönti csaj az, szerintem. Nem hiszem, akkor miért tudná ezt a Karen-es cuccot alapból? Azért, mert már ott van egy fölment, és mondjuk a csávó mondták, vagy van valami más connection, hogy több embert küldött ő már ide. Aha. Nem? Nem tudom. Lehet, hogy ő is egy ilyen van, és otthon folyamatosan, és jönnek új emberek. Lehet. És ő küld ide embereket. Na, amúgy de magisztré. He's one of the better commanders I've ever had, that's for sure. Good stoic. Lives by Seneca's words. Treat your inferior as you would wish your superior to treat you. Can't ask for much more than that. Eddig még tudom követni. Igen, mármint rejtélyes, érdekes. I went around asking the same questions when I first arrived. Never did find a way out. But I learned how to accept my situation. To bear trials with a calm mind robs misfortune of its strength and burden. That's from Seneca the Younger, if you're interested. Ez a Seneca. I don't see why not. Just make sure I get it back by tomorrow. Citizen összes register. ember? Aha. Hú, ez meg register of each person. Ez nálam maradhat? Hát azt mondja, hogy hozza Commoner, vissza. Tavern Keeper, Tavern Slum, Crime Snow. Azt állítja, hogy tudja ki utat. Aurelia. Oké. Claudia, Wife of Malleus, oké. Villa, az nem tudom mi. Central Notes, semmi. Commoner, Forum, hogy meg tovább, úgy van. Commoner, Nosgard, Slum, semmi. Tehát az Commoner, Unable to work, oké, Slum. Mi ez? Impersonated in warehouse. Imprisonated in warehouse. Jó, tehát akkor el van kapva. Igen. Ez a Dvulus. Oké. Fabia, Commoner, Baker, Slum. Az az, hogy hol vannak szerintem. Nem tudom mit jelent Slum, de ott van. Oké. Galeus, ővel találkoztunk. Commoner, Farmer, igen, mondta, hogy neki van Farmer, Slum. Georgius, külföldi. Merchant, ruhák és fórum, semmi notes hozzá. Hannibal, mi? Nézd. A legfelső, nem? Az Hannibal? Hannibal. Aha. Foreigner, ő is, tehát hogy ő is külföldi. Duty Forge of Scrap, azt nem tudom. Died in... Én Cistern a... Kérdőjel. Cistern az a... csatorna? Igen? Az a Cistern, nem? Lehet. Akkor ő volt a 23. szerintem, de majd kiderül. Kabash, Foreigner, Fisherman, Slum és eltűnt. Horáciuszt olvastad? Horácius semmi, egy guard. Az ő, nem? Vagy nem tudom. Julia, vagy
Giulio, vagy valami hasonló. Én szerintem nem, Patricia. Júlia? Szerintem Júlia. Bondsman to malicious. Oké, ennek... Oké, commoner. Hairdresser slime. Oh, refuse to work. Miért? Livia. Miért nem akar hajat vágni? Oké. Malios. Money landing. Villa. Not to be trust. Nem lehet benne bízni, jó? Erre figyeljünk. Locked herself in Palace. Bezárta magát a házba ez a Nevia, ki? Octavia. Partisan. Egészségedre. Rufus. Commoners, nem. Ez mi? Ezt a két szót nem ismerem. Az agitator, ez nem olyan agitátor, Magyarul sem ismerem. Ja, ott van a két testvér, az egyik itt van a palotában, a másik pedig eltűnt. Oké, ezt el tudom rakni. Köszönöm. Of course. Na mondd, hogy hozz vissza majd. Holnap visszahozom. Mind van Well, szigorúan róla. as I always say, it's kind of like a divine version of the practice of decimation in the Legion. By threatening to execute 1 in 10 men, the idea is to ensure order and discipline among everyone. And it works. Okay. If you knew you could be executed because your brother-in-arms is planning a mutiny, well, you'd bloody well watch him like 100-eyed Argus, wouldn't you? Because your only chance of saving yourself is to stop bad things before they happen. Makes us all responsible for keeping each other in check. It's brutal, of course, but effective. The Legion wouldn't be the most formidable force in the world without it. Jó, láthatom, hogy ez működik amúgy. Reform will be considered collective punishment, which is a war crime. Are you saying you are favorite? Neked tetsz? Amelyiket mondjam? Hát, szerintem a favorite. What's done is done. I was forced to execute my brothers in arms, and those memories will always visit me in my sleep. But life is harsh, and I've come to accept my lot. As with the Golden Rule, I don't have any control over it. So railing against it would be like trying to stop the seasons or the tides. As Seneca the Younger wrote, true happiness is to enjoy the present without anxious dependence upon the future, not to amuse ourselves with either hopes or fears, but to rest satisfied with what we have, which is sufficient. For he that is so wants nothing. Még mondhatom neki, hogy ez collective punishment, mondjam neki? És hogy ez war crime. Hát nem tudom, mondhatod, hogy annyira akarod. Gondolkozom, szerintem beszéltünk másról is. Figyelj. Beszéljünk már. Ja. If you like. Oké. Kire fogsz szavazni? Not that it's any of your business, but my loyalty is and always will be with Sentius. Unfortunately, I don't think my vote is going to make any difference today. See, Domitius has been going around town, shoring up votes for Malleolus with lies, bribery and intimidation. The man's a savage, but he's a gladiator, so people fear and respect him more than they should. Sentius knows about it, of course, but he doesn't have the same rat cunning as Malleolus. This place will be different with that slaves at the helm. But I try not to worry about things I can't change. I appreciate the thought, but you're new here, and I just can't see how you could make an impact in the time between now and the election this afternoon. In any case, if you're interested in the election, go and have a chat with Equitia, the Vestal Priestess. She'll be overseeing proceedings. Okay. What business is that of yours? A Keresem. lot of people have been looking for her. But it's been 3 weeks, and we've found nothing. What makes you think you can do better?
Ugyanez, mintha nem akarnád, hogy keressem. Sometimes flashlights can help. Hát igen. I suppose that's true. Did you notice anything suspicious before she went? I know what you did to her, bluff. Let's talk about something else. Hát, egyszerűen ne bluffoljunk még. Scintilla was always a kind, well-behaved young woman. I admit, her disappearance really Ősz még ilyen a bazarú. Anyone Nem knows neki something. kéne I'd expect it to be Cynthia, Amalia, vigyázni a Claudia, mindenkire. or Demetrius. Hát itt a izékre, a főhoftira, igen, szóval azért You van a might know better házában. though, I suppose. Hát akkor kérhetem. Jobb, mint be tudom neki játszani, azt hogy tudom, hogy te tetted. Fine. Nem fogom. All right. Please keep an eye out for anything that might lead us to Scintilla. Oké. Tudom, hogy ő volt az én. Nézzük meg a... Várjál. Szerintem se. Hát még ne hazudjunk, meg ne bluffoljunk meg ilyenek. Igen. Még szerintem. Na itt van a másik szobában az ő helye. Ez mi? És szar lehet a lootolás miatt, ezt lootolni, nem tudom. Igen. Reading more. Jaj, végre van egy ilyen. Let's see. Érted, right where there is, I keep myself. Oké. Tudom, hogy olvasod ezt apám. Jó, tehát akkor írt egy naplót, de csak azért, hogy lejuttass hozzá. Akkor az izének a... Ez a kanapés lánynak, nem? Aki azt feküdt. Igen. Small vial containing aromatic perfume made from fluorescent oil. Okay. Ez Árész szobra. Majd Mars. Görög. Mars. Love to the Romans as Mars. Ja, értem. Hát a Mars a háború istene. Igen, mert loptak nagyon sokat előre. Tetszett neki. Ne? Igen. Így ez már lopás. Azt nem lopunk. Ne. Azt szerintem mi lenne, ha lopnánk? Tu volt a room. Cosmetic jar. Brush jar contains some sort of powder for makeup. Oké. Mindegyik? Szerintem igen. Oké, és az is ott hátul. Parfüm, fésű... Mi? Ja, nem, ez tényleg ez tükör. Annak idején izé volták körülbelül, azt tudtad? Ezek nagyon kifényesített ezüst. Hogy látszott, hogy tükörképen. Azt írja, hogy... Igen. Nagyon kifényesített ezüst volt. Olyan fényes volt, hogy láttam magad. Ezt a helyet kéne átnézni, mert nincs is semmi. Hát nem tudom. Szekrények, alul, ágy, vagy tekercsek, bármi, mögött, bármi izé, elrejtve esetlegesen. Tudom belenézni? Mondom, hogyha valamit lehetnek engedni, Hát... egy alá. Ajtó nem volt. Ez mi? Hát ez Firestone. Vissza akarok menni. Ja, fotózol, akkor így fotózni tudsz. Default. Nem, ez alapból tudom így tolni. Machine gun failed happens setting option search in a room. Hát azt meg... Igen? Opcionális, de nem pipálta ki, tehát még nem találtak meg, amit meg kellett. Ha. Itt van egy izé. Hogy kell readelni? Nem enged? Meg, most miért raktam el? Inventory. Ez mi? Ez
közel lenne rá valamit, hogy tudom. Melyiket találtam most? Hű. Ez nem volt nálad, nem? Aha, szerintem sem. Szerintem még... Ja nem, de ez a kőtábla, amit írta a csávó. Ez a regisztrál, not from selling stand, ez lesz azt szerintem. Ez Cynthia, give you the straight to forgive me. I'm sorry to have leave you this way, but I have found a way to escape and I must take it. I hope we meet again someday. Tehát akkor úgy néz ki, hogy ő tényleg megmenekült. Az anyának az apján még szeretnék kivisztőt forgépni. Tehát azt írta... Jó, tehát akkor ő lelépett magától. Van Sinder. Kérdezze meg a villába az embereket. Beszéljek az escape-ről, a csajjal. Nem, menjünk. Keep an eye out for Scintilla, would you? What now? Okay. What business is that of yours? A lot of people have been looking for her. But it's been 3 weeks, and we've found nothing. What makes you think you can do better? I suppose that's true. Fine. All right. Akkor beszéljünk mondjuk el This place has become a thoroughfare. Mondjuk el, hogy mit találtunk szerinted? Vagy beszéljünk még a többiekkel, de most nem látok még senkit itt a környéken. Nézzük, körbenézhetünk, kérdezősködni. Visszajöttünk ide később is. Térkép vagy valami. Hát tudod, érdekes, hogy Ez ki a geci? az öreg. Ja. Érdekes, hogy aki ennek a formának a riválisa, akit a választásokon indulva indulják. Vagy hülyeség? Mondod csak? Tehát most választások lesznek. Igen. És hogy aki a formára indul, az kezd népszerű lenni. Gladiátor, igen. Volt gladiátor. Igen? Igen. Azt mondja, magyarázta a katonacsávó. És hogy sneaky ember. Vigyázni kell vele. Aranybull. Másról nem látok a környéken, kell tudnék beszélni. De innen el tudsz menni és vissza tudsz jönni, nem? De el tudom, persze. Még kérdezősködni. Nem a villa. Úgyhogy ez nem az a hely, amit úgy neveznek, hogy a villa. Hát gondolom, a villa, az nem csak ez a villa, ez a formának a villája, lehet van másik villa. Érted? Villa, de nem tudom mi, ezt nézzük, hogy villa, de mi. Nem? Ez egy másik villáról, lehet, hogy nem ez az egyetlen villa, ez ennek a formának a villája. Nem? Igen. Lehet, hogy ott az is egy villa, lehet, hogy nem tudom. Az igen, vigyázz, Fener út. Na, ez itt gladiátorok. What were you two talking about? Don't play dumb. I saw you. Having a shady little chat with old man Sentius up on his balcony. What's he offering you? Money? Favours? What's your vote worth to him? He wasn't. Mit írod nekem? Nem akarta megvenni a szavazatomat, ez mit szólsz? Jó. What? You're throwing your lot in with him for free then? That's even worse. Mark my words, Malleolus is gonna be magistrate by the end of the day. And if I tell him you've sided with that feeble old has-been, that you've been trying to undermine his hard-won victory, you'll have picked the wrong patron. Got it? I don't care about the election. Good, then stay out of it. Nobody likes Caput Murday foreigners interfering in an election.
Max kaput már, gondolom halott, nem? Igen. Can't hurt. Yeah. The name's Domitius. You want to get to Malleolus, you go through me. Why? Because I am a gladiator. That's why. Ez vigyázz, ez borsra fordul. Igen. Ez nem fog izé. I think it's gone on long enough, and Malleolus is going to put an end to it once he's elected. Olyaj. Akkor nem kéne megnyerjen, meg lehet, hogy ő bassz el. He's going to announce it in his victory speech. Just you wait and see. Okay. Because if I tell you, and it gets out, it'll give old man Sentius a chance to interfere in our plans. And we can't have that. Okay. We've already lined up the votes he needs to win. Just stay out of our way, and we won't have a problem. Okay. When Malleolus wins the election, yeah, this place will change. You won't even want to leave. You'll see. Okay. Malleolus, of course. If old man Sentius can't even protect his own daughter, how can we trust him to protect us? Listen, I don't abduct women. They come to me. And they keep coming back. If you know what I mean. Jaj, gondoltam. Azt hiszem, hogy valamit rejtegetsz. Vagy mondjam azt, hogy tudom, hogy miről beszélsz. Nem tudom, azt átbízom. You don't know Sturkus. Whatever. Just remember, I'll be watching. Szerintem izé, de amúgy elvisz Szent... Izéhez formaz, nem kéne beszélni vele is? De majd fog kelleni, de... Elvisz minket az izé. Most egyelőre... Citizen? Egyből Citizen. Jó, figyelj, megmutatom a testvérnek a levelet először is, mit szólsz. What have you discovered? What? Really? I swear, I searched her room top to bottom and never saw that. I wonder how I could have missed it. Strange, but well done, I suppose. But it's odd. It was only a few months ago that Sentilla's friend Yulia let slip she was planning an escape of her own. And yet, Yulia's still here. You should go and speak with her. Find out if she knows anything. She lives in the villa next door. Jó. Na ez már valami, tehát akkor már tudni fogjuk, hogy mi volt az escape plan. Hogyha beszélünk Júliával. Mentünk így. Ja. Nekem tetszett a játék. Nekem is. Mentek egyet, de nem használom ezt a mentést arra, hogy mondjuk hogy elbasszak dolgokat, tehát hogy nem fog lopni meg ilyenek, mert most tényleg engem érdekel az, hogy van, engem is megjátszik a játék, vagy nem. Tehát nem akarom azt, hogy mit tudom, hogy lopok egyet, és akkor nem változok aranyjal, meg semmi nem történik. Oké. Én azt mondom, hogy ezért felé menjünk. A Gladiátor Maximus-szal, nem Maximus, hanem a... mert akkor már két főmuftival beszéltünk, és több irányba tudunk elindulni. Jó. Ez ki a geci? Összekérdezzük meg őt. Geci Chad. Rufus. Rufus, ő volt a... Got to stay sharp, but families from Seleucia on Tigris, Babylon province. But I've been roaming a long time now. Even joined the legions, the Sixth, the one they call Ironclads.
because we're all in grave danger. Is it not obvious? Okay. Magistrate made me toss it in the chasm. Stupid. Hogy miért körködni meg ilyenek, amikor nem ölhetik meg egy olyasmi, akkor mind meghalnak. Igen. If you were dealing with what I am, you wouldn't be either. Mivel? None of your business. And try to hit some coming true. Az mit jelent? Tudnom kéne, mit jelent. Hogy került ide? Same way as everyone else. If we have to. If I did, do you think we'd be having this conversation? I'll tell you this much. I hate the fact that my survival depends on the common sense of other people. Okay. Nagyon tolja ezért a real life-os izéket. Then you know what I'm talking about. Will all these people just bumble along like nothing's wrong, while we're one bad decision away from being wiped out? Like the last lot of people who lived here. Seems like I'm the only one ready for what's coming. Whatever that is. And when it hits, it's everyone for themselves. Igen. Igen. I don't know. But did you ever get the feeling some of these statues are watching us when we're not looking? Igen. Like they're waiting for something. I don't Jó, most like fett is félek. Igazad van, én láttam. Of course I am. You are the forward. Meliodas. Not sure I trust Cynthius. Couldn't even protect his daughter in a city without sin. Mindenkinek a lányával van a baja, hogy eltűnt, még a végén náluk lesz. De nem árthatnak neki, szóval szerintem csak bezárhatták a Marius. Lehet olyan, tehát az nem árthat szépen. Nem lopás, mert el fogják engedni. Igen. De szerintem lehet, hogy el tudták rabolni, de úgyhogy nagyon finoman elkábították, és lehet, hogy finoman, nem tudom, hogy jól bánnak vele, érted? Azért kéne a Marius, lehet, hogy tanunkot is nyomot a izének a lányáról, nem? Mert már nagyon gyanúsak, hogy mindig ezzel érvelnek, nem? Hogy a lányát se tudta megvédeni, ez a... See, he's a busy man, and this is an important day. He'll be inside practicing his victory speech for tonight. Left me strict instructions he doesn't want to be disturbed. So if you want to see him, I'll need something valuable in return. Oké. Igen, nem egy bűn az, hogyha bribe-olunk? That's such an ugly word. Jó. What I'm looking for is more of a tribute to me, your soon-to-be patron. Aha. Jó, akkor kijátsszák a dolgokat. Dunno. Something good. Valami jó kell neki. Just make it good. De mi az ő információ, vagy... I need to speak with Julia. She's not here. Had to carry her to Lucretia's clinic this morning. Shrine of Apollo. She was acting sick. Faking it, if you ask me. Typical. But Julio beteg. Whatever. Just remember, I'll be watching. Oké, tehát akkor nem fog elengedni, még nem tudom értékeset, viszont itt még van egy, nem lophatok, tehát és... valami információkkal. Igen. Livia acting so strange, ez a Pandora box küldetés. Jó, akkor keresd még Liviát. Viszont, várjál, van még egy dying gasp. Ezt is meg kell csinálni. Ezt mondta a forma, miatt még elindultunk volna. Oké.
Oké, akkor most ezt követjük, mert ott vele fogunk beszélni. Ezt mondta ő, a császárember. Ez ki? A magisztrátus. Horácius. Ő mindenhol ott van? Horációként. Igen. A bal oldalt azóta se láttam. Nem! Nani? Aranypillanó? Arra? Olyan DM-kedik a játék. Ez nem tudom. Ja nem, hogyha nyomok egy kockát, akkor mutatja, hogy merre kell menjek. Ez ki? Ez a Grufus, bazeg. Jó, de Grufus. Aha. Ebbe menni. Igen, tudom. De azért gondoltam körbenézni. Hello. Mi? Hello. Ott nem, lopni nem akarok. Ah, a fellow traveler from a faraway land. Ki vagy te? Greetings, I'm George. It gladdens me to see another foreigner in our midst. We must stick together, you and I. And I must say, my sartorial friend, your clothing is most extraordinary. Leather boots in place of sandals, trousers with precise stitching, and such a curious design. I have traveled distant trade routes from the markets of Damascus to the farms of India, and never have I seen anyone dressed quite like you. Tell me, I must know, from which exotic part of the world do you hail? I'm from beyond the edge of the known world. You never believe me if I told you. I'm from beyond the age of the known world, yeah. Then you are an explorer, like me. Wonderful. You must have many stories to share. I cannot wait to hear them. We will have much time here to get to know one another. But for now, do you require assistance? I know you do not require clothing, so information perhaps? Mi a story? My story? How kind of you to ask. I am a tailor and I rather Igen. Hát már el akarja adni a dolgokat, de még nem tudok venni. Ez a legnagyobb pók. Igen. You mean to say, with all the turmoil and terror of the Golden Rule, and so few customers, why bother setting shop at all? Igen. Ezt érzem. I'll tell you, it is precisely because of the Golden Rule that I wish to remind my friends of the importance of looking one's best. I say, the more of our customs we preserve down here, the more we can preserve a semblance of normality, the better our chances of keeping our heads. Don't you agree? Yeah. Oh, and there is another reason too. If we all end up as golden statues for future generations to marvel at, I don't know about you, but I would like to look my best. Okay. Hogy A került good ide? question. A very good question indeed. And I would be happy to tell you if only I could remember it clearly myself. Nem emlékszik. I remember I had just been to Rome to sell an extraordinary selection of wares, and drawn Szóval to csúlya the játék coin, vagy, I olyan decided to harcosak celebrate lettünk my volna, meg success. 10 golyót I rented a adott. prestigious villa by the Tiber, invited over a few select friends, and we began making our way through some of the most exquisite wine money Nem could mondtad, buy. hogy ilyen szabályok lesznek. Már nőket sejtetted, hogy... Now, I have had visions and awoken in strange places before. I have even found myself naked in the desert sands more than once, but none of that compares to this. This time, I remember people screaming, then falling into a void as empty as time before creation, gasping for air, and then nothing. When I regained my faculties, I was lying naked by the banks of the Tiber, gods know how many miles from my villa. Szóval a folyón jött le. Indeed. I'm lucky I was carrying a little extra weight. I believe it kept me afloat. In any case, it seems I'd been rescued and resuscitated by a benevolent stranger. I went to find firewood for his campfire, stumbled across a cave, and discovered that trapdoor temple. And here I am. Oké. Tehát őt is egy stranger, tehát hasonló. Olyan a sztoria van, mint neki. Igen, csak... Tudod a kiutat innen? Not so loud. What are you playing at? Oké. Rosszat Have you mondtam? not been told about the last attempt? Mi volt az utolsó izé? Then I suppose this duty falls to me.
It is a long story. Van idő. Of course, the first question any of us asks when we first arrive is, how do I escape? It is only natural after all. And scaling the chasm wall is out of the question, for it is simply too steep and too far. But as they say, if the wind fails, use the oars. And here the second option is to leave the way we came in, through the shaft above the bathhouse. See, the shaft is quite high, but if one gathered up enough wood, one could make a series of ladders and climb one's way out. Végülis akkor ketten akartak. Ki akarnak mászni? Igen, de hogy csak egy tud kimászni, és végülis ez is. I am getting to that. There was an attempt made by resourceful fellows who lived here some years ago. They even decided to keep records of their escape attempt for posterity. Unfortunately, as soon as they began to carry the first ladder down the hallway, they heard the godlike voice shake the entire city. And that, tragically, is where their tale ends. So the only attempt escape is to invite the wrath of whichever god oversees this place. And so I say, it is best to not even discuss it aloud. Tehát amint tehát megpróbáltak akkora létrát építeni, hogy ki tudnak innen menni, de amint elkezdték, elkezdett minden sékelni, meg ilyenek, és baj lett belőle. És értem. The many shall suffer for the sins of the one. As a Greek, this is nothing new to me. It is how our gods operate. Have you not heard the tale of the god Hades? He was the first to learn this dreadful lesson when he abducted Persephone and imprisoned her in the underworld. When Demeter, the mother of Persephone, learned this, she did not punish him, the guilty. Azért tudja idézten, hogy milyen halhatatlan Hades felségre, nem? Alvilágnak izéje, nem? És azért vágta, hogy úgy beszélt, hogy a modern. Igen. Hanem az egy kárán. Nekem is gyanús. Lest they have no worshippers left. So yes, we know this rule. Ki akarjuk mi? The golden rule has merely brought it into focus. Mert gyanús nekem a folyó. I say we must keep the simple wisdom of Thales of Miletus, first of the seven sages of Greece. Alvilágos, szóval szerintem a túlvilág, ez a kutatói. Szerintem sem úgy. It does, doesn't it? But it is not enough for us to do this alone. For even if 99% of us adopt this principle, that will never be enough. Sadly, no matter how well we protect ourselves, the life's work of many good people can be undone in the blink of an eye by a single selfish act. I know, I've seen this happen. The voice of experience. I am sorry for Nagyon your érzedik rajta a Covid-nek a izéje. A lighter note, I will say one thing for the golden rule. Viszont tetszik az a játék. Nagyon érzem magam. These golden statues do make magnificent models for my clothing. Do they not? Sem néztem, tegnap reggelt álltuk, hogy My friend is quite the dilemma. But after some reflection, I'm leaning toward voting for Malleolus. I do not enjoy the thought of another visit from Domitius if I voted the wrong way. Domitius jön. Ha nem jó ízébe szavazol. Igen. Jó, de nem árthatnak egymásnak, akkor mivel fenyíti be? Ugye? Mit csinál? Hát jó, de lehet, hogy épp ez a lényeg, hogy lehet, hogy ők árthatnak, és nem történik semmi baj, és ezért tudják azt, hogy... Nem igaz, mert itt mindenki, itt nem szabad ártani másiknak. Beszéljünk még ezzel az emberrel, akit áldogál? Beszéltünk. Make sure you stay away from that empty shrine. It's going to collapse at any moment. Úgy néz ki, mint hogy valami youtuber lenne. A new face. Salve. And welcome to a little community. My name's impossible to pronounce for most people, so you can just call me Virgil. Well, I'm an architect. Virgil. Or at least I was back in Rome. That's probably too grandiose a term to describe what I do here. Help out with repairs and try to stop old buildings from collapsing on people. That kind of thing.
But you probably don't want to hear about the ingenious architecture or mysterious history of this place. Correct. Tell me about the city. Tell me about the Temple of the Bluff. On the Bluff. Temple of the Bluff van benne a izé, nem? Azt mondja, hogy azt fog összeromlani, nem? De... You mean the Great Temple? This one's a bit of a mystery. Given the way it's positioned so prominently, looking down on us, it's clear that whoever built it felt it was the most important temple in the city. Unfortunately, someone else went out of their way to keep its purpose a mystery. You see, usually a temple is dedicated to a particular god, like Proserpina or Diana or Apollo. Usually, that god is obvious. But in this case, it's unknown. There's an obelisk out the front, which probably used to bear the name of this unknown god. But it appears some barbarian defaced it. And of course we can't get inside because it's locked up tighter than the Temple of Saturn in Rome. And that contains the treasury. So we're all left wondering, which god is that temple dedicated to? And could it be the one responsible for the Golden Rule? Unless somebody figures out a way inside. I suppose we'll never know. De akkor van egy olyan templom, és senki nem tudja, hogy ez kihez tartozik. Oh, I'm glad you asked. Some of these shrines were constructed hundreds of years ago. Which means Romans have been arriving here for at least that long. But there's one thing that puzzles me. The oldest shrine in this avenue isn't Roman at all. Okay. It's Greek. No. Well, yes, that could be the reason. Or it could mean that there were Greeks living and worshipping here before the Romans arrived. Which begs the interesting question, who really built this place? And could it be far older than any of us imagine? If only there was a way we could talk to the people who came here before us. The stories they could tell. Azért ez a játék, ez egy rabbit hole pályán. Gladly. Personally, my favorite thing about this place is the aqueducts. Those series of adjoining arches. They're an ingenious feat of Roman engineering with a very practical purpose. They take fresh water coming from outside the city and distribute it all across the chasm. It's funneled below the palace and into a cistern beneath the Great Temple. Some of it flows down into another cistern beneath the villas, and the rest is funneled to the shrine of Proserpina, where it fills the lake and allows us to fish and farm. Okay. Hey, not so loud. Just talking about that could anger the gods for all we know. I'm not saying it's impossible, but you'd have to find a way inside somehow. Just, please, try to be a bit more discreet about it. Of course. You wouldn't believe how often the new ones ask that question. But I'd tell you the same thing I tell everyone else. There are much worse places to live out your days. You might have a few sleepless nights thinking about the Golden Rule. But once you get used to the fear, knowing that a single slip-up could cost you everything, it's not too bad. Nothing new to me, anyway. Oh, I just mean I grew up in the Batavi tribe, far to the north in Noviomagus, and learned to expect a bit of hostility. They weren't nearly as tolerant as the Romans. Okay. Some people say it's divine, the work of a god, but I'm not so sure. It just seems so flawed to me. Like it's distinctly human. I mean, once you've been here long enough, you'll notice people doing things that just seem so wrong to you. But this so-called god doesn't seem to care. Which means one of two things. Either you don't know the difference between right and wrong, or this unknown god doesn't. And I'm pretty sure I know the difference. Do you? Good.
Then I hope you'll agree that there are only two ways of dealing with unfair rulers. The first is to leave. The second is to remove the ruler from power. And it seems leaving may not be an option. Good question. It's best if I say no more, but I hope you'll give it some thought. Nem rossz. Oké. Észrevettem a graffitit, mit jelent? Oh, it means someone thinks I'm a sinner, and that I'm going to break the golden rule. Oh. Look, I haven't done anything wrong, if that's what you're thinking. Somebody just has a problem with my preference for male company. Does nem baj. Hey, nothing gets by you, huh? Sorry, that was mean. Yes, I like men. And when you Jó, grow up de in the igen, az north, nem as I számít. did, in the city of Noviomagos, you expect a bit of hostility. The Batavi are not known for their tolerance. I saw enough friends killed or driven away to know the cost of not keeping your personal affairs to yourself. So I hid who I was for, what was it, nearly 10 years? Watching what I said and where I looked. But that kind of fear eats away at you slowly, until living isn't any better than the thing you were afraid of. Needless to say, since I'm now living underground, halfway across the known world with an assumed name, my openness didn't go down well among the enlightened folk of the Batavi. Nice of you to say, but not necessary. In any case, the Romans are far more accepting, and among them, I get to be who I am. Or at least, I thought that was the case. It seems I was wrong. It's not just graffiti. I have quite the collection of handwritten notes too. The strange thing is, I keep my personal affairs to myself. I've never really been interested in any of the men here. Okay. Not my type. So I'm not sure what I could have done to upset this person. If I had to guess, I'd say it's probably one of those cultists. Vannak kultisztek? A keresztények. Strange bunch. They insist there's only one God, and that he considers my nature a sin. Mondom, hogy a keresztények. If there are any of them here, they Ezek is won't admit kultnak it. mondta Not since Forma. they supposedly burnt down half of Rome last year and went into hiding. All I know is if these threats keep escalating, Nem? eventually my Szerintem, secret amikor bejött admirer is Rómába going to a cross a line and kereszténység, break the golden biztos, hogy rule. tényleg arra gondoltak. What? Really? I didn't expect that. But thanks. It's always a pleasure to meet someone so selfless. I'm glad you arrived when you did. I'd start by figuring out who the cultists are. Or maybe ask around among the merchants here. Someone who lives or works in the forum must have seen something. But if you find them, please don't hurt or humiliate them. I suspect they're just confused. Okay. Come back and let me know what you find. Ez jó. Igen. Oké, tehát... Mi? Miért? Hát most meg kell tudni, kik a kultisztok, meg hogy ki lehetett ízni. Igen, mert most azt... Igen, de színel... Figure out how to stop Virgil harassment. Figure out who is the threatening Virgil. Obtain ask merchants forum close on Virgil secret on mayor. Ja, tehát akkor először megkérdezem ezt a formát, ha már itt van. Ki lehet? And salutations. Hello again, my sartorial friend. What is on your mind? Ezek a... Minden D&D-ből is így van. This is troubling, is it not? I'm afraid I have no idea. It is ridiculous though. Virgil is a fine man. But my young friend Fabia confided in me that she saw someone leaving graffiti on his shop front last night. Perhaps you should ask her about it. Jó, akkor Fabiát kell megkérdezni. I hope that our paths cross again soon, my friend. Jó. Oké. Na, beszéljünk a izével. Ez. Először is, ha már jöttünk idáig. Shrine of Apollo. Ó, ja, hogy ez ilyen, azt hittem, hogy ma baj lesz.
Na várjál. Mi van a túloldalon? Hát be van zárva. Ez ki? Ez a Rufus, vagy ki? Virgil. Amúgy megy le a nap? Akkor sietős azért megszavazzák az öreget. What are you doing in here? Can't you see this woman is dying? She's been poisoned. She needs the resin of a plant called Silphium, but that Culus cumulatus Decius won't give it to me. Hogy se tudnak segíteni. It's too late. She just slipped away. She was poisoned. She came in here frothing at the mouth. Normally I'd treat her with resin of Silphium, a rare plant which is perfect for this sort of thing. And I knew Decius had some at his market stall, right around the corner. So I ran over there, but he just looks at me with this evil smile and says, "That'll be 1,000 denarii." There was no way I could afford that, and he knew it. Then that toad shrugs and says, "Supply and demand. I guess you don't value your friend's life that highly." Anywhere else, I'd just pay a thug to steal it from his stall. But there's no way I can do that down here with the golden rule. So all I could do is come back here and just watch her die. I kept on apologizing. And now I'll never know who poisoned her, or how they managed to do it without breaking the golden rule, or why she cursed that snake's cruel black eyes with her dying breath. The snake cruel black eyes. Snake cruel black eyes. Well, unless you have the power to bring someone back from the dead, there's really just one thing you can do. Get me that Silphium resin. I'm going to have another patient in here soon. Could be in the next day, or in the next hour. And I will not allow this to happen again. I don't care how you get it, but you have to make it happen. Because if I lose another patient this way, I swear to the gods below, not even the golden rule will stop me from marching up to that Genetricum Fututo and scratching his eyes out. Okay. Oké. Ő jó szándék vezérli. Igen, de... valaki gyilkol, de hogy csinálja úgy, hogy ne sértse meg a golden Jó, rule? de hogyha most még egyszer ez megtörténik, akkor az nem bűnös, a doktor, aki nem adta oda izét. Hanem ő lesz a bűnös azért, mert meg akarja ölni a doktort. Well, come back if you get sick or injured. Day or night, I'll do what I can. Meghalt. Nem, azt írja Stranger. Nem. Apollo. Healingnek a izéje. May Apollo keep you safe. Köztestvérünk. Itt vannak ilyen cuccok. Jó! Nézzük, hogy mire van lehetőségünk. Ez ki? Oké. Forgot my Libya acting strangely. És ezt hol tudom? Ja, hogy az a baj, hogy én hiába jelölöm ezeket be, van amit nem tudok, hogy hol van, tudod? Mert nyilván nem tudom, hogy merre kell menni, nem? Igen. Például itt tudom, hogy ott arra kell menjek. Mindjárt megnézzük, hogy mi az, amit... Itt nem tudom azt, hogy fog bejutni az emberhez. Ez... Igen. Water under the bridge. Ezt se tudom. The Sinner. Igen. Hát... Have to stop Virgin harassment. És ezt se tudom.
Jó, hát akkor az egyetlen dolog, amit tudok, az az, hogy megszerzem azt a cuccot. Nem kellemes az izé. Itt van valami. Én nem. Azt hittem. Ja, már mit mondod? Mit csinál? Ez egy csomó nagy ember, szóval valószínűleg ők az egy első 23-as csapat itt, vagy nem tudom, 23 fős lakosság. Sokan vannak, igen. Szóval valószínű, hogy... Ó, várj, itt mondta, hogy van valaki, ki be van zárva. Hello? Hello? Bazeg. My name's Dooley. I live here now because I got in trouble and they said they had to lock me up. Okay. I don't know. I don't remember things so good. I think it's just because I was looking for treasure. Azt hitték, hogy valamit el fogsz lopni? But I wasn't. I was just looking. They said I did it more than once. But I can't remember things so good. Then they called me mean names. They called me a liar, Billy. Liar, Billy. Yes. Ability. They said I have to live here now. Ja, hogy ez ingatag, vagy hogy hívják? Kiszámíthatatlan, nem? I'm not good with words. Liar, Billy. You think you could read it for me? Ja, azt írja, hogy most itt összefoglalva az, hogy Magnus explains Dooley was locked up trespassing-tól elizélve, hogy nem akarja azt, hogy olyan helyre menjen be, ahol nem szabad. What does it say? My treasure. My friend Hannibal used to look after. Hannibal, mondtam! He said he always would. But then he died. It was very sad. He said if anything ever happened to him, I had to find something very precious hidden away. He gave me this key and made me promise to keep it safe until I found the treasure. But I couldn't find it. All I remember is he said something about the cisterns, but when I went up to the high one, they put me in here. Now nobody looks after me. Jó, a csatornákhoz sokan említik. Galerius. Nem. And Ek. Szóval a csatornát mindenképpen, a ciszterát mindenképpen megtenni, nem? Igen. She's a nice lady. Mindenképpen. Hannibal said I shouldn't give it to anyone I didn't trust. But maybe you could help me get out of here. Then I would trust you a lot. Hát igazából okkal rakták ide. Tehát, hogyha most ő szegény, tehát, hogy ő beteg. Nem. Nem tudom, az nem derült ki. Hát nem emlékszik a nevekre, meg ilyenek, tehát valami baj van vele. Tehát, hogy ha valami rosszat csinál, akaratán kívül is, akkor az egy szín. Nem? Igen. Hát én azt mondom, hogy okkal raktak be ide, mit szól, vagy ne? Nem tudom. Nem akar, túl kedvesnek tűnik. De most ha az hazugságnak számít, azt mondjuk, hogy beszéljünk izével, de nem. Hazugságnak nem számít szerintem.
Maximum nem engedik ki. Lehet, hogy mondd azt, hát többet elmagyarázom. Galerius already tried that. He said the magistrate wouldn't listen, no matter what. Hát ez egy se jó. Nem lehet visszamenni? Nem. Nem már. Megszakadt a játék. És nézd, hogy most meg az öreg? Igen. Sikerült megfognia a játéknak? Tudtam, hogy eljön a ponton. Maybe I just break you out. De az színlen Like, Galerius? He's nice. I like Galerius. He made me a doll and everything. If you help make him magistrate, he can get me out of here, and I can give you the key to my treasure. Yeah. Hannibal said it was in the cisterns. I can't remember what it was. Just that it was way up high. Szerintem. Very Mert mindenki precious. azt mondja, hogy a Cisternen keresztül olyan. Bye-bye. Lehet. Hogy bemegy ez a szár, pedig csak ide szó megnézünk. Nem? Igen. Értem, hogy lettem a fasz a csávónak, az előzőnek. Igen. Kakas és pipa játékával. Na, sok van. Ületésen. Jó, de ez kellett izéhez. Igen, az a lenti dolgokhoz kell az a izé. De az kell a másik csáv, hogy nyerjen. Hát, Mi? Ja, most már igen. Mi az, hogy election? Mi? Milyen election? Ó, ne, most már választás. Eddig kellett volna kutyulni, illetve kellett volna találni a lányát, vagy ilyenek. Bizonyítás, hű, rossz helyre mentünk el. Itt nem gondoltam, hogy ez számít. És se. Csak a formával sem beszélhetünk. Hát senkivel sem beszéltünk. Jönnek ide az emberek, érted? Mindenki jön ide. Lehet te lesz a mérvadó. Bázd meg. Nem lehet, hogy te lesz az utolsó, aki szavaz? A két lány. Húzd. Jó kérdés. Jó, tehát akkor ezt beszoptuk. Hát itt ez a tanács. Mindig jön Virgil, aha, most mindenki busy. Jó, nem baj. Kíváncsi vagyok ki, szóval lehet, hogy te lesz az utolsó. Nem hiszem. Ahogy láttam, a legtöbb ember izére akar szavazni a másik formára. Szóval ez most nem sikerült. Hát meg kellett volna csavó lányát találni. Hát ez az első bukta. We have a quorate body of voters gathered here to elect the city's magistrate. The candidates are Sextus Sentius Imperiosus and Marcus Malleolus Gurgis. As Marcus. agreed, we shall dispense with ballots and candidates will abstain from voting. Let's make this quick. As I say your name, call your vote. I'll start with you, Horatius. Sentius, of course. Georgius. Malleolus. Dacius. Malleolus. Galerius. I abstain. I'm just here to observe. Virgil. Malleolus. Rufius. Malleolus. And finally, Domitius. Malleolus. Who else? Citizens, you have made your decision. Your new magistrate is Marcus Malleolus Gurgis. Hail, Magistrate Malleolus. I said, hail, Magistrate Malleolus. That's more like it. Thank you. Thank you. I am delighted and deeply honored to have been elected your magistrate. And now, I make this solemn promise to you, good citizens. Under my leadership, you will finally enjoy the No more shall you walk on eggshells, fearing simply to live and breathe, because the tyrant Sentius told you it was forbidden. Okay. For my first act as magistrate,
I hereby announce a day of celebration to mark the end of an era. The myth of the Golden Rule is no more. The Golden Rule is real, you idiot. For his attempt to deceive us all, Sentius is hereby found guilty of treason against the Empire. Okay. What? I have committed no crimes. This is madness. His sentence: to fight for his life in gladiatorial combat against Domitius. Here and now for your entertainment. Nem szabad. No idea what you're doing. You're going to get us all killed. Wait, I exercise my right as a Vestal priestess to pardon him. I will not allow you to do this. You're showing your true colors now, priestess. Your corruption sickens me. Domitius, ignore her. Proceed. This is insanity. You'll doom us all. Lies! It is time the Golden Rule was exposed for what it is. A children's fable, exploited by a treacherous leader to instill fear. Ez escalated quickly. This is why he's in his gladiator gear. Igen. They've been planning this all along. Nagyon érdekes nekem. Néha találom csak így játék. Igen. Mi a fasz? Az kíváncsi Én is. Nem tetszik. The many shall suffer for the sins of the one. Mit kell itt csinálnom? Elszaladni. Oké. Ezek lőttek. Vazeg! Szaladj, ribant! Mindjárt meghalok. Jó, akkor így kell visszamenni folyamatosan. És így visszajövünk, és lehet, hogy meg kell akadályozni, hogy ezért a hatalmak körülbelül. Valószínű. Ahhoz meg szerintem ki kell deríteni, mi lett a lányával. Nagyon sok mindent ki kell deríteni, viszont akkor már tudunk fókuszálni kisebb dolgokra. Nem kell mindenbe belemenni egyből. Looper. Na! Jó, de a loop alatt neked szaladni kell, ez a forma. Igen. Mennyi van a completed run? Oké. Menő. És még itt vannak az izéim. Már ki kell deríteni, mi történt a lányával. Nem szabad, hogy mennyire nézi a választás. Nem. Salve, friend. Mind telling me who you are and why you look like you've just taken on a gladiator and lost? I don't think so. I've never seen you before in my life. Your name is Gladius, and you are about to offer to take me to Sirius. You can't tell me about the Golden Rule. Oh, I guess how much did I drink last night? Sorry to have bothered you. Ja, tehát akkor felesleges neki kell magyarázni. Oh, and since you seem to be in a hurry, you should try out this device I made. Worked real hard on it. Zipline! Ez az! Just attach the pulley to the rope over the lake and hang on to the handles. If it works, it'll be faster than walking. And if it doesn't work, worst thing that can happen is you'll take a swim in the lake. I haven't quite summoned the courage to test it myself. But don't worry, it's completely safe. Probably. Kérdezzük ki a faszongyilkol. Alright, see you around. Nem. Mármint, hogy se, hogy ne legyen Golden Rule, nem? Juhú! Oké. Meg így senki nem minden neked, hogy elmondod, hogy kivéve lehet, hogy azt hisz neked. A forma, az öreg. Öreg. Persze, hogy ne, biztos, hogy hisz nekem. Keep an eye out for Scintilla, would you? What is it, citizen? Érdemes velük beszélni. Nem. All right.
Egyelőre velük nem. Szerintem egyelőre vagy a gladiátor csávóhoz próbálj belfurakodni, hogy megfordul. Mindenképp. Vagy itt a farmával kéne valami. Ott van a cucca, várjál, ez. Nem ez, hanem... Itt van. Oké. Jó, bocsánat. Ez tetszik nekem? Nekem is. Jó napot! We're finally alone. I assume you already know who I am. May I know your name? Vágod, hogy így más Igen. értem onnan fel. If I understand Így tudod, hogy én correctly, ki vagyok. Igen. someone is about to break the golden rule, forcing me to create a portal in time to bring you Tudok here. nevet most. I must have entrusted you with figuring out who the culprit is. Only I assume... Nagyon jól kitáltak az játékot. Igen. De most ha tudjuk azt, hogy mi fogja megtörni a Golden Rule-t, de valószínűleg tartom, hogy több oldalon is lesz baj. Ez a farma is biztos, hogy... It can stop it from being broken. I broke it. Ah, I see. Look, it's unfortunate, but all that matters now is that you make use of what you've learned and gathered and do better next time. Now, I assume you've sought me out again for a reason. Okay, now what's your story? I like to raise Dully. Aha, jó, viszont itt több mindent ki tudunk próbálni. Of course, what is it? I think I know who it is. Never mind. Tudjuk ki az. Domitius, az a Marius, hát ő miatt lesz a baj, nem? Why do you say that? We're going to convict him for treason such that. Igen, never mind. What? I'm speechless. How do you know? Of course, this isn't your first loop, is it? Well then, you must stop him from winning the election. I expect you'll need some kind of leverage on him, but I can't be seen to be involved in this, of course, so you'll be on your own. You'd better not waste any time, and may Swada, goddess of persuasion, go with you. Good, thank you. Tetszik, hogy Nekem ilyen is. loopba kerültünk, De és szépen bazzeg- lassan fogjuk megtudni a dolgokat. Tudod mi a baj? Na. Az, hogy most meg idejöttünk vele beszélni, és a gladiátor formának megint nem lesz jó, hogy mi idejöttünk. Legközelebb majd akkor hozzáment először. Neki. Fear is proof of a degenerate mind. Hey, Horatius. How's it feel knowing your man's doomed to lose the election today? You're trying to goad me into an argument. It won't work. Most ezért van nekik. Hú, hát akkor... Nem is tudom, hogy mivel kezdjünk. Nem tudom, a következő loopnál... Vele? A következő loopnál, hogy újra, akkor úgy kezdjük, hogy vele veszik először. Ugye, megfisel. Oké. Látszik, nekem nem tudom, válasz ki kell, hogy melyik leglogikusabb. Találkozzok valakivel. Ez a nő? A new face, Ave, and Nem. Vesta watch over you. Aki ott volt a Electionnál. To what do I owe the pleasure of this visit? Oh my. I take it people are quite direct where you're from. I suppose it's quite charming in its own way. Usually, however, you wouldn't simply march up to a Vestal priestess and without due formality or courtesy ask, "What is your story?" The proper approach would be to arrange an introduction through a mutual acquaintance in high office, by which time you would already know how to address me. And then you would find a way to satisfy your curiosity rather more indirectly. But to be honest, I've often thought what an unnecessarily formal way to communicate that is. So, let's do it your way. You just keep being yourself and ask whatever you like. It'll be a refreshing change. Okay. You know, I'm not entirely sure. But what about you? How did you end up here?
you say? And nothing about that name seemed odd to you? Na figyelj! Igen? Beszélek ezzel a nővel, megkezdtem, hogy mi a te sztorit, tudod, szoktam mindenkitől. Kioktatottam úgy, hogy nem így kéne, meg ilyenek, de aztán végül is abba egyeztük meg, hogy jó, akkor azt beszélünk, amit akarunk. Megkezdtem tőle, hogy akkor hogy került ide. És azt mondja, hogy ez tök mindegy, hogy te hogy kerültél ide. Elmondtam, hogy Karen szólt ezik, és azt mondta, hogy Karen, és semmi nem volt furcsa ezzel kapcsolatban. Most itt tartunk, és azt mondja, hogy azt mondanám, hogy ez egy régebbi név, de nem uncommon-on jöttem. Nem, hogy negatív zéket hoz onnan, ahonnan jöttem. És azt mondom, I think I see where this is going. Melyiket mondjam? Micsoda? Hát, hogy a Karen névre. Jó. Melyik? Negatív? Negatív, igen. Why is that? Magyarázom. Because of the memes! The memes? What are the memes? Ha elmagyarázom a mémeket! Memes are images shared with other people. A bit like... So, a bit like Egyptian hieroglyphs then? Something like that. So your people make hieroglyphics depicting this accursed character, the one they call Karen. I wonder if... No. I apologize. I don't mean to be cryptic. It's just that you've got me thinking. Have you spoken with any of the others about how they arrived here too? I really think you should. Go around and ask them what they remember and see if you notice any patterns. Igen. I didn't remember, no. Good. Thank you. But please be careful. I just don't want to see what happened to Livia happen to you too. Mi történt Liviával? Up until a few weeks ago, she was a perfectly productive member of our little community, darning clothes and cutting hair. Igen, She was ő az, always aki... so chatty, always seeking out newcomers and asking them where they were from and how they wound up here. And then, about a month ago, she suddenly changed. Mert rájött arra, hogy... Stopped working and became Mint Desmond. Amikor rájött arra, hogy... Vele kéne beszélni, Igen. de közben választás is meg kéne állítani. Jó az a játék. Haunted stare, called us bloodless shadows and told us we were ignorant of some pattern. Look, it could be unrelated. Perhaps she simply fell ill. Or, as Galerius suggested, the weight of the Golden Rule was too much for her. But there is a small chance that she learned something, saw a pattern nobody else saw, and that it broke her. És ez a mémes izé miatt, mert Don't want to see that happen to you. Nem? So be careful, will you? Careful. Thank you. Now, go and follow the thread of truth through this labyrinth, and come back to me if you discover any patterns. Tetszik ez a játékban. Come back to me once you've acquainted yourself with the rest of our neighbors. Jó, tehát akkor neki ízét kell csinálni, elmondani azt. I was trying to help you. Hova néz, Szabor? Azt mondja, I was trying... Ez múlik. Nem mond még valamit a Szabor? Nem. Hát, hogy de, mondd, de szerintem csak ilyen hablatyok van. Mi van ide fel? Stratégiának a szobra. A stratégia istenének a szobra pontosan. Oj. Oké. Azért az 50%-kal özésebb sebzésem rossz. Meg a futás.
Malleolus isn't receiving visitors at the moment, it being election day. Yeah? What have you got for me? If you set one foot in that villa without permission, I'll skin you alive, you pusillas semitarius mocus. Geci. Vele nem vagyunk jóban. Nem, de ha jobban megismerünk, lehetünk jóban. Aztán alapból ki kezdve idérni. Ez be van zárva. Oké. Common thread. Szóval ezek a main goaljaink. Valami izét kéne. Azt a csajt kéne megtalálni. A linéát, vagy... Igen. Mert ha elbaszódik megint minden nap, és visszajönk a múltból, azt persze. nincs ő. De az a rezidenteket kéne megtalálni. Nem tudom, hol van Livia egyelőre, azt nem engedi, viszont... De! Forget where Livia exchange. Hiába nyomom be, hogyha nem tudom, hogy hol van Livia. Tehát, hogy nem mutatja. Ezt mutatja. Na, ezt akartuk csinálni legutóbb. Jó, őket már tudjuk. Őt is ismerjük. Várj, viszont itt... Na, meghalt csaj. Még él. Az még él. What are you doing in here? Can't you see this woman is dying? She's been poisoned. She needs the resin of a plant called Silphium, but that Culas cumulatus decius won't give it to me. It's too late. She just slipped away. Ja nem, most halt meg. No, now's fine. I can't afford to wallow here. And I need the distraction. What's on your mind? What's your story? I'm Lucretia, and I'm going to be straight with you. I'm not a physician. This is Nevia's clinic. I've just been filling in ever since she disappeared. I'm tired and out of my depth and miserable all the time. But I'd rather take this on myself than let one of you lot mess it up. My husband and I moved to Rome from Caesarea. Okay. He embraced the Roman way more than I would have liked, and turned into an awful philanderer. I would have divorced him and demanded the return of my dowry, but I knew he would sooner have me killed than give me my life. So I waited for the right time to take what was mine and disappear. And then the fires came. As he prepared to evacuate our villa, I gathered our most precious belongings, coins and gemstones, and the moment his back was turned, I ran. I could barely see for the smoke, and the streets were full of people trampling each other. I ran for the river, like everyone else, and leapt in. The next thing I remember, I was waking up on a riverbank, not far from here. Ez a tolvilág akar lenni, és a folyó, ez egy purgatórium. It's alright. Say what you will about this place. At least my fornicating husband will never find me. And while there's no shortage of snakes here, at least with the golden rule, they have to try to be discreet about it. Oh, this shrine was in use as a clinic long before any of us arrived here. Kind of strange to set up a clinic in the temple of the god of disease. But the god who inflicts a curse is also the only god who can undo it. So I suppose praying to Apollo for healing kind of makes sense. Well, she used to run the clinic. She was a midwife, not a physician, but she was the closest thing we had down here. And she was good too, until she suddenly lost all interest in us. One day she told me she'd made some profound discovery about the golden statues. This changes everything, she kept saying, but I had no idea what she was talking about. The last time I saw her, the last time any of us saw her,
She was muttering to the statues, like she could talk to them. And then she shut herself in the palace, barred the door from the inside, and nobody's seen her since. She's been gone so long now, we figure she's either dead or up to something so strange that she doesn't want anyone else to know about it. But I really wish I could reach her, because that's the only hope I have of solving a troubling problem, a real thorn in the paw situation. One of my patients is suffering from terrible rheumatism. His joints are inflamed, and he's in constant pain. I really shouldn't say. He wouldn't like it. And he's a little bit scary. He's become so irritable that the smallest things set him off. And I worry he'll end up losing his temper and lashing out. And you know what that means. I just know Nevia would know how to treat him, assuming she's still alive. But nobody seems to know how to get into the palace. Really? That would be wonderful. Thank you. Let me know how you go. Nekem is. Hogy kell megoldani? Igen. Szerintem ez tetszeni izének is. Bence hajnak nem tetszett szerintem. Igen, hát ajánlom. Ja, majd fogom nekik ajánlani. Ez ki? Valami nem találkoztunk. Mi az, hogy look busy? Itt áll egyetül. Hey, Virgil, how much would you want to make me a bow? For the last time, Dacius, I'm not making you a bow. But why? You know why. But how am I going to defend myself against someone else with a weapon? There are no other weapons in the city. We all went along with the magistrate's weapons ban, so it wouldn't be an issue. That's why I've got to get in first before someone else beats me to it. Egy fegyver. Obtain a bow. Oké. Ja, ő a geci! Ő az, aki nem adja oda a gyógyszert. Salve, stranger, and welcome to our idyllic little slice of the Empire. I'm Dacius. Terrible shame what happened to Julia, but we just have to carry on, don't we? Tudunk olyat, hogy megszerezi tőle a gyógyszert, és legelőször izéhez megyünk az orvoshoz, megmegyünk a csajt, hogy többször vissza kell jönni, szerintem, hogy többször vissza kell jönnünk, hogy tudjuk a dolgokat. Nincs nekem 1000 denárium. That's hardly my concern. But if you get a job, work hard and save your coins, you should be able to afford it within, say, 5 years? Oh, it's perfectly legal. Simply a question of supply and demand, I'm afraid. Take it or leave it. Take it, azt mondja. Hear what? Azt mondja, take it. Azt mondja. You sure you're feeling all right? If you're hearing things, perhaps you should pay a visit to Lucretia's clinic. We don't want another Navia on our hands. She claimed the statues were whispering to her. Nobody else could hear it. Then she shut herself in the palace and we never heard from her again. But I digress. Do you want this Sylphium or not? Tehát akkor csak én hallom a izért. Várj, akkor mire mondták azt, hogy take it? Oh, it's perfectly legal. Simply a question of supply and demand, I'm afraid. Hát gondolom, hogy jól rá, just take it. Szerintem, hogy... Hát, hogy vegyem el a izért. Hear what? You sure you're feeling all right? If you're here... Az a hangok But I digress. Do you want this? Well, if you did that, you'd break the golden rule, and we'd share the same fate as the last lot who lived here. Is that what you want? Oké. Azt hiszem igazad van. It's what you want. If you want, have them over now. Okay. I don't know. Sure, I take my chances. Hát az a baj, hogy igazad van. Hogy? Hát, hogyha... Mivel akkor így is úgy is megték a Golden Rule-t, ha most take it, elmennéd rászadnál, bemennél a lootba, és másnap visszajönnél a gyógyszerrel. Senki nem emlékezne rá. És el tudok menni odáig szerintem. Igen? Ja, szépen szerintem is. Hogy kell lopni?
Ez mi? Yes. This is plans to buy once he escape. Ezeket akarja venni. Senate, Forhouse, hol van a... Honnan tudom ellopni? Kell izgalom. Mit? Valamit. Le van zárva azért. Ezért van kulcs. Ebben van a treasure. Ez a treasure. Oh. Ez a treasure. Akkor ki kell engedned a balondot. Igen. Tudod mit? Elmentetted. Engedjük ki a balondot. Várjál, ez mi? Miért kell ezt... Ezen batapszni. Ja, elraktam. The many shall suffer for the sins of the one. Elbasztam. Nem baj, fuss. Én voltam. Ja, elloptam. Futok. Kapom. Nálad lesz viszont igen. Ja, akkor itt ők még kijátszani. Nem? Szerintem igen. Mindjárt megnézzük, hogy nálunk van-e. Egyáltalán. Lehet, hogy nincs nálam. Meglátjuk, ha nálunk van, akkor... Most az invite-et nem néztem meg. Rossz az életemnek nagyon. Töltődik. Inventory. Flashlight, igen. Azért vannak ezek a dolgok. Itt van. Jó. Nincs kedvem beszélgetni szóval. Salve, friend. Mind telling me who you are and why you look like you've just taken on a gladiator and lost? I don't think so. I've never seen you before in my life. Oh, I guess how much did I drink last night? Sorry to have bothered you. Menjünk oda, vigyük a gyógyszert ízének. Az orvosra. Vigyük oda a gyógyszert, lesz oda ízének. Az első dolog. Akkor ez egy jó ötlet volt. What are you doing in here? Can't you see this woman is dying? She's been poisoned. She needs the resin of a plant called Sylphium, but that Culas cumulatus decius won't give it to me. What? Quick, give it here. Yulia, you need to swallow this. Here, let me help you. Julia. Igen. Julia? Igen. Hopefully, in a moment, she should be able to breathe normally. That was extraordinary. How did you know she needed this exact thing? And at this exact moment? Are you some kind of oracle? Honestly, I won't believe me if I told you. A what? I'm sorry, I must have misheard you. I think it's your accent, because it sounded like you said, time traveler. But whatever kind of traveler you are, that was like the gods hearing my prayers and intervening. You just saved a person's life, and you should be proud of yourself. She might even be able to thank you herself in a few moments. And maybe she can tell us who poisoned her, and who she meant when she was muttering about that snake's cruel black eyes. In the meantime, I'm happy to help you with whatever it is you need. Okay. Keep hearing
elkapott Julia. A statue. Oh no. Sorry. Don't worry you. Oh but no. No, that is definitely not normal. There was one other person who claimed she could hear the statues talking to her. But that was Nivea, and she went a little mad. Össze beszéljünk az izével, lehet, hogy fontos, hogy elmond, meg nagyon fontos, hogy most... Well, she used to run the clinic igen, until this, and then she's... But I... one of... Mi? Igen, és nem mondja el azt, hogy izé... He's become so irritable that the smallest thing set him off, and ez szerintem a Forma lesz, aki amúgy kérdeztük, és akkor mondta, hogy mit között hozzá, meg ilyenek. Meg ő is mondta azt, hogy hogy suttognak a szobrok. Igen, ő is mondta. Really? That would be wonderful. Várjál már, fiam. Először beszélünk Júliával. Ő izének a barátnője, nem? Igen. Oh, it's you. Meg azért mérgezték meg, lehet, mert tudják, hogy mi lett a magisztrátus lányával. Lehet. Thanks for trying to help me, I suppose. Was there something you wanted? Lucretia says I'm supposed to rest. As much as I'm grateful that you tried to help me, it's just not safe for me to talk about it. Please, no more questions. Okay. Igen, hogy... The golden rule. That's the least of my worries. Okay. The gods may be cruel, but Malleolus and Claudia are far crueler. Akkor a Malleolus Please, just leave me alone. I don't want to talk about it. I can't help, I miss you. Persistent as Nemesis, aren't you? I can tell you, but it's a long saga. All right. I'd been here about a week when it dawned on me I'd be trapped here for the rest of my life. I could hardly breathe, and I knew I had to get out somehow. Okay. So when my new friend Aurelia offered me a secret way out, I would have done anything. And then I learned her asking price. 1,000 denarii. She was supposed to be my friend. I told her it would take me years to save up that much. So she suggested I take out a loan from Malleolus. And I did. Why did he lend you so much money? Thinking you will before you ever have to pay back the loan. I had to sign an agreement saying I'd work off the debt over 30 years. Okay. But I figured I'd be out of here so soon it wouldn't matter. I paid Aurelia, and she gave me her so-called way out. Do you want to know what it was? Hemlock. Oh, hemlock. It's a deadly poison made from a plant. Drink this, she said, and you'll be out of here in no time. Of course, I demanded my money back, but she refused. She pointed to a sign on her tavern saying, "Let the buyer beware." Then she just looked at me with those cruel black eyes, and she laughed. She immediately told Malleolus I'd tried to escape without paying him back. Only he didn't seem upset or surprised at all. In fact, he just thanked her. And that's when I realized the two of them had planned the whole thing from the beginning. Jó, mert akkor az öngyilkosságra, ha ráveszik valakit, akkor ölhetnek, vagy nem tudom. Azt akar megkérdezni most, hogy ez nem törte volna That's what I said to the magistrate. I went to Sentius and begged for help, but he said the law was clear. I'd signed over my labor for 30 years and there was nothing he could do. I thought about resisting too, but
Malleolus said if I didn't submit, I'd break the Golden Rule. And I couldn't be responsible for all those deaths, so he locked me in his villa. Confiscated everything I owned as collateral, and made me wear immodest, humiliating outfits while I worked day in, day out. His wife, Claudia, was just as bad. She sent me to work on an endless stream of futile, demeaning tasks. I'd be on my hands and knees, scrubbing the floor clean for hours, only for her to pour slop on it and hiss, "You missed a spot." Those two took everything from me. But they forgot to confiscate one thing. My homework. Nem, tehát hogy ezeket így bevallja, hogy épp regényó. Ja, de. I just wanted it to be over. But it seems I messed that up too. Should have drunk all of it. I brought it on myself. I trusted one of the most callous human beings I've ever met. And tried to swindle the other. I don't know how I could have been so stupid. When I've recovered, I expect their thug Domitius will come for me. He'll escort me back to their villa, and I'll be right back where I started. Only this time, I won't be able to lull myself to sleep at night with the thought of a permanent solution. Honestly, it would have been better if the poison had been allowed to run its course. I doubt it. It seems this is the fate the gods have chosen for me, for trying to escape. At least until someone breaks the Golden Rule. Maybe it wouldn't be so bad. Mi van, hogyha megveszem a szabadságodat? A lot. But it doesn't matter. I made a suicide pact with Ulpius last night. Me? He's in exactly the same position as I am. Malleolus and Aurelius set the same trap for him a month after they did it to me. He and I are in this together. He's probably already thrown himself from the bluff into Malleolus's villa by now. If so, I'd never be able to live with myself, knowing I broke my promise to him. I doubt you could make it up to the bluff in time. I don't know who you are, or why you seem so determined to help me, but thank you. Jóba kell menni a villába. Várjál, még beszéljünk vele. Tudjuk meg, hogy ő, hogy lett, hogy maradt itt már. It's you again. Mert szerintem legközelebb körülünk már halott lesz. No. I did hear from Ulpius that she disappeared. It's very sad. She was such a lovely young woman. But I'd been locked in Malleolus's villa for months before she went missing, so I can't help you, I'm afraid. You mean my life story? Oh, well, I grew up as part of a big family in Rome. Me and 3 older sisters. Our father found good husbands for my sisters, but I wasn't cut out for that kind of life. So he found me a job as a scribe for a prominent merchant. It was a good life for a while, until 7 months ago when the fires came. My colleagues and I worked desperately to try to protect our warehouse. We must have had 100 workers passing buckets of water, chanting prayers to Vulcan. But they fell on deaf ears. The fire was relentless, and it claimed everything. And everyone. Well, almost everyone. My employer told me to grab what valuables I could and flee for the Tiber, with the crowds.
I remember diving into the river, and then the next thing I knew, I was waking up on the riverbank not far from here. Thank you, but to be honest, sometimes I think dying in that fire might have been a blessing, given what's happened since. If that's your idea of a joke, it's not funny. Go away. Igen, ezt gondoltam, hogy nem kellett volna. I know what kind of person you are. Leave me alone. Ja, azt nem kellett volna kérdezni, hogy tudom, hogy tudok ki, nem. Ez hiba volt. May Apollo keep you safe. Rufus, na tudja, hogy ő az, aki a másik. Oké. Na most mi legyen? Hát... A gladiátorhoz kéne előbb lenni, vagy... Hát elmegyünk a villájába formálnak. Vagy több mindent, nem? Micsoda? Hát a villájába be tudunk menni, és meg tudunk mindent izétől. Ja, igazad lehet. Common thread. Ne beszélj vele, se, meg az öreg, és szerintem menj egyből oda hozzá. Oda akarok menni, persze, csak először vele kell Fresh meat, huh? Malleolus isn't receiving visitors at the moment, it being election day. Too bad. He's busy. Unless... No. You don't look like you could afford it. I'm glad you asked. See, he's a busy man, and this is an important... Left me... Dunno. Something good. Just make it good. Jó, tehát akkor velem nem lehet beszélni. Nem, lehet, hogy akkor kell a bolondnak az aranyjal, menjünk, engedjük a bolondot, és utána megvan a kulcsunk. Az is lehet. Az is lehet. Korábban megcsináljuk. Beszéljek izé, vagy engedje ki? Mert az volt. Nem engedni, azt mondta, hogy nem engedi ki. Hát ezt nekünk nem mondta. De, a kettőzőzete azt mondta, hogy a öreg nem fogja kiengedni. Azt mondta, hogy már beszélni akartak, vagy engedjék ki, de nem engedik ki. Ezért meg nem tudunk majd jól visszabeszélni. I did not do it. Duli. Oh. I did not. Nem? Hello? Hello? Have we met before? Oh. Ezt kérdeztem. My friend Hannibal used to look after me. He said he said if anything ever happened to him, I had to find something very precious hidden up. He gave me this kit. All I remember now, no. Hannibal said, Galerius, or what about the rule? I don't want everyone to get in trouble because I was back. Nem tudom. Like Galerius? Igen. He's nice. I like Galerius. He made me a doll and everything. Doll? If you help make him magistrate, he can get me out of here, and I can give you the key to my treasure. Hannibal said it was in the cisterns. I can't remember what it was, just that it was way up high and very precious. Ja, akkor ezt kövessük, menjünk ezért Bye-bye. Ez Water Under the Bridge, nem? Jó. De hiába, mert nem tudom, hova kell menni, mert nem mutatja. Mi az, amit tudunk csinálni? Hát nekem teória, hogy megint lopd el a gyógyszert,
és szaladj el, utána azt ad a gladiátornak. A csaj már meg fog halni. Az nem fog nekünk segíteni. Jó, majd egyszer megpróbáljuk, benne vagyok, de... A faiból. Innen elmentheted, és akkor... Galerius lesz ki. Where is me? Just man. Figure out how to get Galerius erecting. Ott van valahol a izé. Itt mi van? A scroll with the outer makes kissing oldalról. Ez a beszéd. Ja, még nem jöttünk rá. Még nem, de itt van valaki. Fortune smile on you, brother. Ez a kopa. Igen. I saw you slide down that rope before. Very impressive. And strange, too, since that device you use is exactly the same as one I've been working on for weeks. There I was, thinking I'd invented it. Anyway, I'm sorry to ask, but is there any chance you'd be willing to do me a favor? Well, I've been trying to get this rare flower from the rock spire in the middle of the lake. It's too steep to climb, so I hung a rope over the lake and made this pulley device, only I couldn't quite summon the nerve to use it. Do you think you could use the device again and try to get that flower for me? Oh, thank you. It would help me a lot. There's no rush, just whenever you get a chance. Igen. All right. See you around. Az egyszerűen kliket megcsináltuk. Elmutatott a... Igen. A flower ott van. És azt hagytam elítézni. Hát végül le kell ugrani, nem? Igen, azt mondta, hogy... Vannak itt egy titkok. Itt mi van? Hol vagyok? Hol megyek? És vannak ilyen shortcutok, hogy mi? Várj, ez a szobor nem arany. Vagy csak úgy veti le a könyv, de arany. Cerberus lifts his triple head and lets out his threefold braying. Olivia, would you stop muttering like Medea over a cauldron? You'll scare away my customers. They follow their trades, imitating their previous lives, but they are ignorant. Én szerintem még ignorant, még nem is. Olyan, akkor tudja, hogy mi történik. Ezzel most én annyira foglalkozni nem kell. Hagytam azt elfogni. Van. Oké, ez a megoldás, akkor csak úgyis meg kell lenni. Így is úgy lúgba ragadsz, mert este jön a választás. Igen. Mindenképpen kicseszik a játékot, hiába vagy rendes. Miért nem hallottam még a játékról sosem? Ez mikori? Hát újnak tűnik, nem? Nem pár évesnek tűnik. 19 vagy 20 környékén. Ez túl késő volt. Nem? Igen. 19-20 környékén kb. Nem 19-20, hát azért pandemikról beszélünk ilyenek. 20-21. 21 valószínűleg, 22 szerintem.
elengedem, amit tehát akkor Lídia Amúgy ez egy jó játék, Tényleg jó. hogy nem tegnap töltöttük le amúgy. Hát, majd napig nem is tudtam a létezésről. Igen. Szóval... Ezt is csak, hogy megnéztük, hogy mi az. Nem kaptad? Nem. Nagyon hamar kell szerintem, ahogy látom, mert amint belemegyek, már megy lefelé. Örülök viszont, hogy azt mondtuk, hogy csinálni, hogy csajt megmentettük, de hiába mentettük, mert biztos, hogy van hogy őt megmentsük. Várjál. Ne, itt van nálunk folyamatosan. Ez is. Szóval, szerintem kevés kell belőle, szóval én úgy hiszem, hogy... Odaadhatjuk a gladiátornak is amúgy. Nem akarja. Mi? Valamint, hogy felajánlottam volna a játékai lenne. Nem biztos. Ezen túl korai volt. Ó. Érted? Aha. Ez nem a paradicsom? Ez lehet a paradicsom? Ez a hely. Talán azért van annyi szabály, hogy Hát nem sok mégis szabály ne van. ülj. Nem? Mik a szabályok? Rács, ne ülj. Hát ne lopj. És ne lopj. Végül is. Sokan mondják, hogyha megszakad, akkor lehet a paradicsom végül is, nem? Igen. Kidding me. Riasztod? A popok? Vagy... Tényleg ízékeset találkoztam még ilyen keresztényekkel. Igen, ki tudja, hol vannak. Ó, te. Ó, nekem ez a játék érdekes, meg szerintem el fogok vele szüttyögni, az biztos. Hát ez biztos, hát kell, kurva sok mindent meg kell fejteni. Szerintem amúgy, hogyha megtaláljuk a lányt, mert amúgy vannak pár, akik azért szavaznak a izére, mert a lány eltűnt. Marius, vagy hogy hívják, szerintem ő tüntette el, ez fogva tartja. De... Szerintem. De egy csomó mindent meg tudnak oldani. Igen. Nem? A csajt azt öngyilkosságba kergették, és itt se. Nem? Itt se adjuk meg a forma, nem ad gyógyszert, és itt se átmegöl, és mégis, nem? Ja. Mert azt mondja, hogy ki kell fizetni. Szóval nem tudom, itt kérdéskednek egymást az emberek, csak nagyon ilyen... hogy még benne legyenek izében. Igen. Ez nem hiszem el. Itt eltanulnak izé. Mi? Itt se adott a jó. Mit találtál? Nem tudom. Menj fel. Ott. Nem tudom. Itt. Nem tudsz vele? Nem hiszem. Nem. Itt van laptop. De ez hol valami? Mi? Nem, ez... Hát tetszik ez a atmoszférája, ez a time loop, az időutazás, Igen. a szobrok, az istenségek, az aranyvizé, ez a Golden Rule, a politikai valami, ez tök érdekes játék szerintem. És értem, hogy én nem hallottam még róla. Most. Jó. Nem hiszem el. Hogy lehet ez, de ez geci nehéz. Előbb ott voltál. Tudom, hogy ott voltam. Kell neki hülye virágja, benne.
Valahogy meg Meg van még egy szál, amikor az emberek rájönnek, hogy mi történt velük, és... Már bazd. Majdnem. Igen, mint hogy a csaj. És ez is egy főszál. Szerintem nagyon sokszor kell visszajönnöd, és nem nagyon merek erre felé menni. Sok opciót kell megnézni, meg ilyenek, szerintem. Nem? Persze. Hát sikerült aztán. Hát, nagyjából kétszer voltam ott a közelébe, de sok mindent nem tudtam csinálni. Végül Gessi játékban a forma. Igen. Ahogy rohadja meg. Persze, hogy nem sikerült. Nem tudom, hogy ez most érdemes ezt megcsinálni. Vannak, most már itt próbálkoztam, hogy próbálj meg maximum szaladni kell majd így vízről. Most már elég időt elizáltél erre, szóval szerintem most már csináltad ezt. Ja. Amúgy is itt közel vagy. Nem tudom, mi lesz, hogyha meghalok. Mi? Ez állapot, rosszat nyomtam. Jó kérdés, mi lesz akkor? Van életem meg ilyenek, hogy akkor újra kezdődik minden, vagy szoktam. Minden esetre mentünk egyet. Jó kérdés. Kíváncsiak ezért is a fodrászra. Tip jump. Tényleg, bazzeg? Róla fel tudna ugrani. Játékban megszáll. Szobrok mondani, hogy... A körrel tudok ugrani, igen, de ennyi. Nem tudok felpékázni idáig, érted? Ez az. Hol van izé? Még itt van. Show the flower. Jó. Fiam. Nem menj sem erre. Ah, it's you again. Hope you're settling in, friend. Now, what's on your mind? Flower you want. Brilliant! You did it! Well done! This is going to make her so happy. Equitia, I mean. Oh. Now I just have to figure out how to give it to her. What I really want to do is walk up to her, give her the flower, and confess I've been madly in love with her since the moment we met. But on the other hand, I can't shake the feeling that the consequences could be... terrible. You mean, aside from her execution? You see, Equitia is a Vestal priestess, meaning she's taken a vow of chastity, the breaking of which would be an extremely serious affront to the gods and a capital offense. Even if she was just suspected of being unchaste, it could lead to her execution. Unchaste Vestals get buried alive. Oh, and I'd get flogged to death for good measure. But at the same time, she's just so kind and graceful, and I feel so much love for her that if I don't tell her, it'll burn a hole in my chest. I don't know what to do. What do you think? What would you do? I think you should tell her your fear. Damn, I think you admire her distressingly from afar. To get over her. Now that I hear you say that out loud, I hear how crazy it is. I think maybe I need to be a bit more cautious. Okay. What I need is a go-between.
Someone who can tell her how I feel and find out how she feels without risking her life. What do you say? Do you think you could help me one more time? Wonderful! Now, all I need you to do is give her the flower and tell her it's from a secret admirer. Tell her I'll keep my distance and that I just want her to know that she's loved. Okay, megteszem. Thank you. Come back as quick as you can and tell me what she says. Azt fogja írni, hogy ez a forma szereti. Igen. Szerintem, hát mert most nem mondja, hogy nem fogja elmondani, hogy a kopasz forma szereti. Ugye kiderül. Hanem csak az, hogy van egy titkos szetős, hogy szeretve van. Tök durva, hogy itt másztunk végig az elején. She will guide you, azt mondja. Fresh meat, huh? Cső. A new face, Arve, and may Vesta watch over you. I'm Equitia. To what do I owe the pleasure of this visit? Someone wanted to give. What's your story? I'll give it a... Oh, how lovely. It just happens to be my favorite, too. Who do I have to thank for this? The secret admirer. I see. So, it's from Galerius, then? Of course I do. I think everyone in the city knows. That man is a wonderful human being, and my favorite person in the world. But he is the least subtle secret admirer you could imagine. The way he looks at me with those puppy dog eyes. Plus, he's been trying for weeks to get his hands on this flower. He went to so much effort, too. Suspending that rope above the lake, inventing that pulley device all on his own. He'd just stand there each morning, looking at the flower, trying to summon the courage to seize it. Oh, my heart. Tell that adorable oaf that my Vestal's vow of chastity ends once I turn 36. So, if we ever make it out of here, and he doesn't mind waiting a few years, then tell him I love him too. 36 évesen lejár neki, addig nem lehet. Ja, gondolom, addig nem lehet neki. Nohaha. See you again soon, I hope. Még nem akarom neki elmondani izét. Miket tudtam meg az emberektől. Ne, először beszélek a Galactusszal. Galactus. Galerius. Galerius. Salve, Dooley. How are you doing today? I'm sad. Ja, ő a barátja. Am I going to die in here? I don't think so, my friend. It's election day today. Perhaps our new magistrate will be kinder than Sentius and let you out. I hope so. Galerius, what happens when you die? You're not going to die anytime soon, Dooley. My mother told me, when you die, a ferryman helps you cross a river, and your spirit lives on in the underworld. Is that true? Well, Underworld, yes, Timmer. If you were good, you get to go to Elysium, but if you were bad, you get punished forever and ever in Tartarus. Something like that, but az Elysium meg Elysium olyan, mint a I'm not going to let that happen to you, Dooley. I promise. Igazából azért Thank you. Hát akkor... Now, I have more work to do, but I'll visit you again soon, all right? All right, Galerius. See you then. Ah, it's you again. Hope you're settling in, friend. Now, what's on your mind? Thanks. What did she say? Venus, that is the best news I've ever heard in my life. Oh, thank you. Thank you so much. You have no idea how happy you've made me. No. I wish there was something I could do to thank you properly, but I don't have much to offer you. All I can do is tell you where there's a secret stash of coins you might be interested in. Figyelek. In the rock tunnel near the stairs, there's a little doorway set into the rock. Inside, if you look carefully,
you can see a chest. Unfortunately, one of those golden huntress statues is blocking the path, and I'm not game to move it. If you can figure out how to get past it, I reckon there might be a small fortune waiting for you. I hope that helps in some way. Okej, så bästa segíteni. Well, it's a long one and kind of sad, but I don't mind telling it. Ma kezdem, hogy mi az ő sztoria, I'm még nem mondtál. always have been. I grew up in a small village in Britannia, Camulodunum, with my parents and 2 little sisters. Lovely part of the world. One day, when I was about 20, my father and I were in the top paddock, loading our cart, when some Roman legionaries came along, demanding produce for their men. My father told me to run into the house for his axe, and so I did. Sprinted so fast I almost threw up. But by the time I got back, he was bleeding out on the ground, and our cart was empty. That was my first encounter with the legions. My mother died of a broken heart soon after, and things went downhill from there. I took over the farmstead, but I was young. It was a struggle. More raiding started before too long. We'd come outside in the morning to find animals missing, our stores pillaged. These Legion thugs just took whatever they wanted. One night, when my sisters and I had nothing left to steal, there was a knock at the door. I knew who they were, and what they wanted. I got my father's old axe, pulled the door open real quick, and before that soldier knew it, split his face right down the middle. But there were more of them. I never saw how many, because the next thing I knew, I was waking up with a mouth full of dirt and lungs full of smoke. My home was reduced to ash. My sisters, dead. And they left me alive to see what they'd done. Still burns whenever I think about it. Yeah, well, I wasn't the only one this happened to. It wasn't long before Boudica led thousands of Britons in a rebellion against the Romans. Unfortunately, there were just too many of them. And those of us who survived Tök jó enslaved. idő van. A sztoria So, ide a then I játéknak. found myself being transported all the way to Rome, to be sold to the highest bidder. I spent a few years working for my new master, learning the Romans' ways, Romanized my name and everything. Tried to escape a couple of times, but they always found me, and I'd just end up right back where I was. I'd probably still be there too, if it wasn't for the stampedes breaking out. You see, about 7 months ago, an enormous fire broke out in Rome. Everybody was running down toward the river, screaming and shouting. I'd never seen anything like it. Human beings acting like cattle. I got swept up with them somehow, and the rest is a blur. Next thing I knew, some stranger was dragging me out of a river. Stumbled across this place and started my life over again. That's what I thought too, for a while. But it seems the gods aren't done tormenting me yet. See, I finally had my own farm again, safe from the grasping hands of the Romans. Or so I thought. Until Sentius the Decurion demanded I hand over all my produce. It's for the good of us all, he says. Only he takes the best bits for himself, of course. He even told me if I refuse his demands, I'll break the golden rule. I'm not sure I believe him, but then, what if he's right? So, it turns out our dear old magistrate is no better than the Legion thugs who took everything from me. I'm right back where I began. But don't you worry, Nemesis is waiting, and he'll get his, one day. He'll get his. Forget I said that last part, will you? I get carried away sometimes. Nemesis. Sure. Thanks, friend. I knew I liked you. Anyway, that's enough of me rambling. Was there something else you wanted to talk about? Well, as much as I'd love to get out of here, the harvest's always more fruitful in another man's field, isn't it? But Scintilla, Sentius's daughter, went missing a few weeks back. Could be she found a way out. If anyone knows for sure, it'll be her sister, Sentia. But she'd never tell the likes of me.
tud semmi. Oh, I don't give it much thought these days. I mean, everybody here's got their own view about what we need to do to survive. But I say, let's spend less time arguing about what it means to be good and just get on with it, you know? I can't see how I could vote for either candidate. I don't like Sentius much, but Malleolus is almost as bad. Even I could do a better job. Me, a farmer. And I've never given a speech or put on a toga in my life. I've bounced the idea around once or twice, mainly as a way of getting Dooley set free. God knows Sentius is never going to do it. But from what I hear, Malleolus has the election stitched up. Nobody's going to take him on and win. And maybe that's not such a bad thing. I mean, he talks a lot about freedom, so I'm hoping if he's elected, he'll release Dooley from his cell. That's good enough for me. Because Sentius put him there. Poor Dooley was just wandering around looking for some imaginary treasure. Now a magistrate accused him of being a thief. That's nonsense, of course. Dooley's the most harmless man you'll ever meet. But Sentius really has it in for him, for some reason. And how could you know that? I mean, I don't like the man, but I don't see how you could know a thing like that. You overheard him say that? Oh, why does that not surprise me? He and Sentius have despised each other for a long time now. Well, in that case, we need to find a way to make sure Malleolus loses. And yet, get him to withdraw altogether. If you can do that, and Sentius is the only candidate left, I'll run against him. Deal? No, ez jó hangzik. All right. See you around. Kérdem, hogy a választás egy nap alatt? Igen. Help! You have to do something! A man arrived in the baths. A real nasty sort, with his face all covered up. And he's got a weapon. You have to do something, or he's gonna break the golden rule. Thank you. He's still in there, somewhere. I have to hide. Find me in this empty shrine when it's over. What? Why? Just trust me. All right, fine. Come and find me in my bakery instead. Please be careful. Fabia, but now's not the time. Mi volt Fabiában? Valami volt. Trickster. Ojoj. Stop right there. I'm looking for Tiberius Quinctius Crispus, otherwise known as Quinctius. Do you know where he is? Nem. Yes, I saw you visiting a small round shrine outside the city. Second building on your left. Ezzel meg tudnám ölni. Jó. De az hazugság lenne. De azt nem mondja, hogy a hazug. Nem. Nem tudom. Csak mi a oldalról? Az, hogy ne lopj. Ne lopj, ne ás. De ezzel ártanék, ezt áldott szándékkal küldöm. Mindegy, egyelőre még nem csinálok ilyet, mit szólsz? Jó. I'm not sure I believe that, so allow me to explain something to you. I am here with orders from Emperor Nero himself to find and execute the cultist Quinctius for terrible crimes against the Empire. So, if you tell me the truth, I will allow you to live. But if you lie to me or otherwise obstruct the Emperor's business in any way, I will put this arrow through your chest. Is that understood? Thank you. Now tell me, who are you people, and what is this place? A small comedy stranger who would the accident. Why don't you put this bow down and you can come in and see it yourself. Aztán az első.
Na, más egy seat for yourself. Hát nem fog hinni nekünk szerintem. Jó, akkor első. A small community. Ha! I was told Quintius was a cultist, but I never thought he'd be foolish enough to lead me right to the heart of his mystery cult. What's a mystery cult? Oh, don't play coy with me. I don't care if you're worshipping Bacchus, Magna Mater, or Christ. You lot are all the same to me. Always sneaking off to your secret sanctuaries, indoctrinating each other with your little mantras. The Emperor may have tolerated your activities up until now, but after what Quintius did, those days are numbered. Quintius. You say that, but if you're not a cult, then why go to such great lengths to keep this place a secret? We are not keeping a secret, we are trapping Igen. So you admit you're not allowed to leave? Hát, ez igaz. Threatening me is not going to help you, but in any case, that sounds an awful lot like a cult to me. And I saw the inscription saying, "The many shall suffer for the sins of the one." I take it this is some kind of mantra you all believe? Bazzeg, nem tudom neki elmagyarázni, hogy mi történik. Mert nem hisz nekem, mert minden, amit mondok, fasság. Mert az a... De hogy ezt... Akkor fenyegeted? Akkor azt fogja kérdezni. Ha warning, akkor ez fenyegetés? Ha meg azt, hogy ez igaz, akkor azt hiszi, hogy átmosom az agyát. Mert hogy át van mosva az agyam. Akkor It's a mantra. Jó. A distinction without a difference. You've clearly been indoctrinated into this nonsense. Now tell me, where did you lot get enough gold to make all these statues? You lot are practicing human sacrifice too. You people disgust me. We don't know the gold. God did it and we don't know which one. You are distant. Melyik? Ez? Vagy melyik? Hát ad your story. Yes, because I'm the real villain here. It's all clear to me now. The secret sanctuary, the indoctrination, the mantra, the human sacrifice. You're cultists. There's no doubt in my mind. What baffles me is how a person can believe in something with such zeal. They just can't see what they've become. However, you still have a chance to redeem yourself by telling me where Quintius is. Do not waste it. Hát nem tudom ki a... Fogalmam sincs, ki az. What you can look at this. Okay. Very well. Here's what I know. He's a 40 to 50-year-old man with distinctive eyes, one green and one blue. He's also known to have delusions of grandeur. The Emperor says he and his cult, your cult, are responsible for starting the fire which burnt half of Rome to the ground and killed thousands in the process. Keresünk. Ó, viszont Nero izében és a izék szerint... Ó, vágod, melyik izében vannak? Akkor volt ez nagy tűz Rómában, amikor minden, Róma elpusztult. Igen. Majdnem. És az elmentek, izék szerint Nero annyira örült volt, hogy ő gyújtotta fel, hogy meg tudja énekelni. De azt mondja, hogy Nero küldte őt. Igen, de azért, mert Nero szerintem kamózik, és a keresztényeknek kéne, hogy ne őt izéljék meg. Nézd, azt írja Archaeologist Insight. Perhaps the Emperor was looking for a scapegoat. That's what to challenge what the Emperor says. Were you there? Do you have spies and scouts all over Rome, like he does? No, you do not. This is your last chance. Are you going to tell me where he is or not? Bazzeg. I have no idea. Nem tudom. Nem segítek, akkor sem tudnám, hogy... No idea. Then you're of no use to me. Do you have any last words? For last time, I'm not a cultist. You said you wouldn't kill me if I told you to. Jesus Christ, you are an idiot. Az nem ötlet. If you fire arrow, everyone here is going to die. You have no idea what you're in for. Do you?
Neked van? As a matter of fact, I do. Once I'm done with you and Quintius, I intend to kill every last one of you wretched degenerates. And I can think of nothing I'd enjoy more. The many shall suffer for the sins of the one. Azt nem tudom, hogy itt meghalsz előről, akkor kezdve nem tudom. Az jó, hogy vannak mentéseim. Hát jó, ez is egy kurva nagy szar, hogy így került ez az ember. Az a játék nagyon érdekes. Itt az összes izé jön, érted? A aranygenyó. Hol izét kellett ma választani? Most kiderül, hogy mi lesz. Szobor. Aha. You are dead. Continue for less save. Igen. Akkor szoborra lesz. Ja, nem szabad, okosan kell. Viszont akkor a izéket ma választani, nem emlékszik semmire, és az 50 demű. Vagy aki gyorsabban tud futni. No, azt nem értünk az árhában. Hát nem, kétszer tudtuk eddig használni. Sem. Kíváncsiak, hogy mi volt az utolsó save, amik volt. Amikor csajhoz mentünk. Ja, várj, de van autosave is, mert van, amikor beszélünk, és akkor hirtelen kiírja alul, hogy save. Igen. Aha, szóval lehet, hogy már most is volt save, miután beszéltünk. Lehet. És lehet, hogy miután a csaj jött segítséget kérni. Jó, mindjárt visszament. Jó, akkor tudjuk, hogy szopás, el kell jutni, mert ez egy nagyon szívás játék, vagy nem az van, hogy meghalsz, és akkor újra hanem vagy neked még el kell jutnod addig a falig, érted? Hol vagyok? Ja, igen, ez az, amikor a csaj megkért minket, hogy segítsünk, és akkor oda mentünk a izéhez. Ajtóhoz? Aha. Jó, nem tudom, mit formálnak. Hát nem fogunk semmi olyat mondani, mivel segíteni, mert még nem találtuk ma a keresztényt, ugye? Meg kell próbálnom. Szóval azt mondom, hogy be tudom szopatni izét, azt az Assassin-t, hogy ide jöjjön, és már végül is tudunk róla mindent, szerintem, hogy Nero küldte. Hát ide be tudod küldeni. Be tudom küldeni, az volt az első dolog, amit akart mondani, ez hazugság lett volna. Hát most megnézzük, hogy mit történik, hogyha elmondjuk neki, hogy be tud ide jönni. Az is ártó szándék, végülis, de ő maga megy be. Hát ki tudjuk izé. Várjál, már többiek is izélnek, hát konkrétan úgy lett, hogy gyilkos a lány, hogy izék addig keciskedtek vele még. Igen. Szóval itt azért meg lehet csinálni, azt mutatja a játék, hogy lehet gyilkolni, hazudni, egymásra társni, csak okosan. Igen. Nem? Ja. Csak okosan kell. Amúgy, mert nem azt csinálják. Igen. Tehát, hogy alapvetően lehet. Na nézzük. Nem meglepett, mikor kijött valaki. Amúgy van neki egy nyila. A nyila meg kell a izé. Stop right there. I'm looking for Tiberius. Thank you. For your service to the Empire, I'll let you live for now, but you'd best make sure our paths don't cross again. Toljad neki. Megjelent? Távolról figyeljük, szerintem, hogy... Persze. Don't you just love springtime? Azt mondta, hogy ne keresztezzék egymást az útjaitól.
filthy, lying degenerate. Okay. Monty Notice. Igen, tényleg igazat mondott. Bazzeg, elvettem tőle egy aranyam. Találjam meg az embert, akinek félig ilyen szeme van, félig olyan. You there? I'm sorry to trouble you, but I couldn't help but notice that fine bow you're carrying. No idea how you managed to get your hands on it, especially in the light of our dear old magistrate's ban, but I'm impressed. And before you ask, no, I wouldn't dream of trying to buy it from you. I have no use for a wooden bow myself. Hagyjuk már. I would like to propose a joint business venture of sorts. Nem érdekel. You're not interested in amassing riches beyond imagining? You sure? Ne do it. Tell me, do you have any idea how people here end up as golden statues? And here I was thinking I was the only one to figure it out. In any case, supposedly 1 or 2 of those arrows is enough to turn a full-grown man into gold. Now, of course, that is a travesty, a terrible, horrible waste of human life, which has to be stopped. And yet, on the other hand, I can't help but think of a tale told by that Greek fella Aesop, the goose that laid the golden egg. With the ability to transmute organic matter into gold, one could create infinite wealth. Use your imagination. Golden animals, insects, trees and plants. The Midas touch without the drawbacks. We are talking riches beyond imagining. And even if we were to split all those riches between the 2 of us, half of infinite wealth is still infinite. Interested? Igen, ez egy tanulságos történetnek kell, hogy legyen. Look, I might have skimmed over that one, but don't be so pedantic. Are you interested or not? Excellent. So the first question is, how do we get our hands on one of those golden bows? Now, I have a plan, but first, tell me, are you familiar with the story of the goddess Diana? Not really. No problem. Allow me to explain. Diana is our goddess of the hunt, the moon, and the underworld, depending on who you ask. The one thing priests and poets agree on is that she carried with her a golden bow and a quiver of golden arrows. And it just so happens that there is a shrine of Diana in this very forum, with a prominent statue of the goddess herself. And would you like to guess what she's holding in her hand? Precisely. I can't tell you how many hours I've spent in that temple staring at it, trying to figure out how to retrieve it without breaking you-know-what. Oh, gods, no! If you tried that, we'd all be dead within moments, I'm sure. No, here's what I propose. You give your bow to me, I cover it in a thin layer of gold leaf, and we create a replica of a golden bow. Then, you enter the shrine, extinguish the braziers, and under cover of darkness, swap out the fake for the original. It's not theft exactly, it's more of a trade. But make no mistake, this is a dangerous path, and there's no way of knowing where it will lead. But in my experience, all the best adventures begin with a risky first step. Now, you must have questions. Ask away. Because the gods would see you, of course, hence my proposal. I'm more of an ideas man, whereas you're obviously the more resourceful and heroic type. I have complete confidence in you. Mert végül is nem lopás, ha azt When Prometheus stole fire from the gods and became a hero to all mankind, do you think he was worried about the danger? De ez nekünk jó. Ó, várjál. Starfire Prometheus was also punished for entity. Only because he was silly enough to get caught. So, are you in, partner? Hogyne. Wonderful. Now, if you'll hand over your bow, I can get started applying a layer of gold leaf. This is a quality weapon. Now, bear with me for a moment. And here we are, a gold leaf bow.
Oké. Now I've gone and unlocked the Shrine of Diana for you, so as quick as you can, head on inside. It's just at the end of the street on the left. May the gods not watch over you. End of the street. De kinyitja nekünk, azt mondja. Még akkor. Nem? Van érdekes Ez a játék. Igen. Oké. Most kell gyorsan, sötétben. Igen. Szerintem igen. Hogy kell? Jó kérdés. De getting soda film. Vegyem ki az inventory-ból? Oké. Megvan? Igen. Kicseréltem? Igen. Is that you, partner? Do you have the bow? Wonderful. Just go ahead and slide it under the door for me and I'll unlock it for you. And yet you did. And now here we are. With me out here and you in there. Until you give me my bow. No, technically, I never said that. I said, if we were to split all those riches between the two of us, well, it's still infinite. It's hardly my fault if you can't tell the difference between a hypothetical and a promise, now is it? Oh, I do love a good loophole. Vagy ötletem. Na. Jó, hát mi ahhoz? I'm just doing Nem, hoz stressed nyújtani. We like this, igen. Dragons Cross. You're just gonna have to take your chances, I'm afraid. The bow, now. And don't even think about giving me the fake one. I'll recognize my own handiwork. Ezt akartam pedig. Ez volt a következő ötletem, hogy visszacseréljük és a fake one kapjuk. The no way I will find another way out. Even if I give to you, I probably just leave me here. Forget it. Fentít, igen. I would reconsider my position quickly if I were you. I'm not sure if you noticed, but you're stuck in there with a hornet's nest, and they can be rather aggressive toward intruders. You know, some say it takes 27 hornet stings to kill a man, but I always wondered how anyone could have done it. Let's find out if they were right, shall we? Tele. Arany hornet. Ugor le, ott. Oké. Az jónak tűnik. Igen. Meg akkor még a Golden Arrow. A kurva nyert. Igen. Van benne. Ki tudjuk szabadítani ezeket? Pénz kell nekik, nem? Hát meg kevés pénz. Várjál, itt valami más van. Szerintem. Mit csinálják?
Mit lőjek le? Mit? Mit kéne lelőnem? A vizet? Nem. Van sok izé. Várjál. Shoot it. Aha. És ilyen van ott az izénél is. Várjál. Mehetek? Jó. Ilyen van ott? Ott ahol zipline-oztunk ott is. Jó. Van valami. Nincs. Ott. Ez, levél. My beloved Galatea, Oh. I write this so that one day, when we're finally together, you will understand what I've done and why I had to do it. The others will call me mad or a monster, but I don't care what they think. Everything I'm doing here, I'm doing for you. I'll start at the beginning. Soon after my arrival here, as I walked down a corridor lined with golden statues, I thought I heard a whisper behind me. A rasp of air, as if vocal cords of metal strained to say a word or two. I tried to dismiss the idea, tried to concentrate on my work as the city's medic, but that tortured whisper haunted me. Weeks later, in the hallway to the bathrooms, I heard it again and found myself drawn to the statue of a Roman woman wearing a stola. Her face was contorted with anguish and fear, and, disturbingly, it was as if she was looking right at me. As I walked past her, I heard that strange whisper again, and turning back, I discovered that, even though I had moved, she was still looking right into my soul. That was when it dawned on me. This was no statue. This was a woman trapped within that golden prison. Naturally, I told the others, but when I could not reproduce the results of my experiment, they would not believe me. But from that moment on, I knew the full horror of this place. Immobilized within these statues are living human beings. It was that day, my love, that my heart broke. Jó. De izgalmas játék. Igen. Érted, akkor erre jött a izé, aki az orvos volt amúgy. És ott még Irak? Igen. Azt már megcsináltam, ugye? Meglevelek a kapcsolat. Bazd. Hops. Dramai. Na jó. Akkor hogy átbaszott nézni? Igen. Hát gyere. Úgyis ott hagyott volna. Ja, kurva anyját. És akkor még kicsit tudtunk volna innen menni. Nagyon nem bíztunk benne. Ja, viszont jó, hogy van egy ilyen izénk, egy ilyen nyílunk, ez segít sokat. Persze, majd aranypicsát csinálunk belőle, izé hazug genyóból. Ez mekkora egy szemünk amúgy. Igaza volt az orvosnak, hogy amúgy. Hol vagyunk? Itt vagy. My beloved Galatea, I write this so that one day, when we're finally together, you will understand what I've done and why I had to do it. The others will call me mad or a monster, but I don't care what they think. Everything I'm doing here, I'm doing for you. I'll start at the beginning. Soon after my arrival here, as I walked down a corridor lined with golden statues, I thought I heard a whisper behind me. A rasp of air, as if vocal cords of metal strained to say a word or two.
I tried to dismiss the idea, tried to concentrate on my work as the city's medic, but that tortured whisper haunted me. Weeks later, in the hallway to the bathhouse, I heard it again and found myself drawn to... Jaj. Ezért akart izélyet, hogy csinálják majd újra. Vágod? Emlékszem. És mondta, hogy nem csemmel izé ellenben. Igen. Igen, ez volt a terve. Egész végig. Loading-ol. Azt mire lehetne még használni ezt a nyilat? Hát, az biztos, hogy az észre-szavéve, hogyha minden fagyja. Nem, tölt. Biztos, hogy észre-szavéve ilyennel. Csak itt az elpózott be. Nem? Igen. Végül most nem lóbb, de végül is igaza volt mindenki, hogy ez trade volt, mert a kamunyilat adta oda neki. Igen, igazad van, az trade az elkózott be. Meghalt? Megfizé arany? Mit csináljak? Szerintem szaladj. Azt kell, hogy megöld. Hogy? Hát arra felé kéne menned. Nem erre. Oh. Oké. Nem tetszik ez a játék, mechanikai elem. Alig van élet. Ez nem a csaj volt itt. Valószínű. Megbolondult. Az meg. Aha. Ez nem bűn. Nem merők már nem lehet. Az mozog? Öd meg. Let me die. Thank you. Jó, de ezeket így nem kerültek innen ki? Be vannak zárva. Igazad volt, hogy ez az a hely, ahol bezárta magát a orvos. Igen, ki tudsz menni. You're not supposed to be here. Ott van. Azt akarja, hogy aranyjá változtassam, hát nem. Nem jó. Oké, egy megvan. Ah, jó. Na jó. Oké, kettő megvan.
Beszélj. Halszósz. Halszósz! Halszósz? Azért mi a fasz történt? Az halló? Láttam. Csak nézegetem hát valamit még de van. már lehet hallani, hogy ropog valami aranycsontól. Ott kint valaki ezt tud látni. Hát tudom. Ezeket azért... Oké. Azért, mert elvetted a nyilat, azért ilyen? Á. Nem. Oldod meg. Várjál. Szép. Ez nagyon kemény. Vele az előzetes Bradley vannak ilyen hasonló játéknál. Engem meglepett. Most megmondom őszintén. Engem is most így. Aha. Ott fent Arrow. Hagyjuk oda. Hát nem így. Felvettem szerintem. Nem, ott van. Nincs ott. Aha. Felvettem. Jöjj be alulra. Ne! Alulra! De már... Nem jöttél semmi. Mert ez már megvan. Fel egy kicsit itt a még. Még egy kicsit jobban nem leszel. Lesz olyan? Hát nem lehet meg a vizet találni. De itt ezt meglőttem. Azt hiszem. Nem tudom, hogy leszek jobban amúgy. Talán... miatt, érted? Hé, csak csináljuk egy kis izét, nem? Hát erre nem számítottam. A vizet lőni. Itt a... De ez nem segít. Nem, de nem a vizet, és akkor befagy. De nem, mert ott nincs izé. Ja, akkor csak őt lőve. Megállt? Nagyon gyors. Befagytak. Igen, már itt van izé, megállítja őket. Ezek ilyen félig arany, félig nem arany. Platformerkednem kéne? Oké. Várjál. Jó, meg itt tízét is. Miért akarna, hogy erre menjek? Igen. Még oké. Lehet esetleg a leesnél, vagy valami ilyesmi. Hosszú folyosó. Jó, most vigyázzunk az úrnak. Láttam ám. Csajt nem bántják amúgy? És ezt szakít már mióta?
Igen, és azt nézem. Mi van középen? Szóval egy ilyen ezért, amit le tudtam lökni. Szerintem csak egyszerűen megszabadulok, akkor csak átmegyünk egy éves csőn. Én is. Nem gondoltam, hogy ekkor lesz. Kulcs. Igen. My beloved Galatea, after I learned the terrible truth about the golden statues, I wandered the city as if in a nightmare. What must life be like for these poor souls, entombed in gold, but kept alive somehow? Trapped in their own personal Tartarus, consigned to eternal torment, too horrific for any sane mind to comprehend. I tried to offer them what small mercy I could. I began to talk to them, to keep them company. I'd imagine backstories for them, give them names, and tell them of the world, of the histories and stories I'd learned as a child. As the others became more concerned by my charity, I sought solitude from them, preferring the company of my tormented charges. Discovering a way into the abandoned palace, I began to spend my days walking its halls and sharing with its occupants ancient tales, my mind turning to those of Apollo and Daphne, Perseus and Medusa, and Pygmalion and Galatea. Pygmalion, the sculptor, who fell in love with a beautiful statue, and who, praying to Aphrodite for aid, discovered that his beloved Galatea had come to life. It was then that I heard you whisper to me, Galatea. Forgive me. I know that is not your real name, just one I have borrowed from a story. But when I turned to look at you, I saw the most exquisitely beautiful woman I had ever known. Your face, forever frozen in a look of haunting sadness. Your meeting gave me new purpose, to free you from your golden prison, so that I might one day hear you speak, not just whisper, your true name to me. So I gathered tools for the long and difficult task ahead, barred the doors to this place, and set to work. Right. Okay. Oh, most én mászok. Ez a paraban még. Mondom. Semmi baj. Eredeti szabályok nem mit adaptáljuk. Ja. Mert végül is most meg tudta szerezni is, és nem jött a Golden Rule. Igen. Pedig technically lopás volt, de mégsem. Nem szerintem ezt akkor mondja, amikor megnyomom a kockát, és nincs kivezetett út.
tudod. Várj, az már jöhet ide. Üzembe. Ez a nyíl. Ott. Itt. Ezeket fel lehet mászni. Szoptam. Hát, de az nem engedi ki őket. Ja, de az nem nem bár. Azért nem jönnek ki. Mindig itt szokiztak mindig. Nem? Igen. Arra kell kimennem, de nem tudok. Jó, itt nem tudok bűnözni, bazd meg. Ezt már szaladhatnék ezért felé. Várjál, ott nézd közben a kancsok hátra. Ezért nincs. Nem látom. Csak mondtam, csak én tudom, nézd közben. Szinte csavarodtam őket. Várjál még. Hol és hogy jöjjenek itt többen. Hát ez már vannak 3-an. Most. Ne, elbasztuk. Azt meglőttem. Nem vagy amúgy azt akarják, hogy megben őket, de mennyire izmés. A rőverekszínek. Nem? Összesett. Igen, én se tudom. Pár aranyat szereztünk. Hát ez többet, mint csajnak. Nem? Nem tudom kinek kell az. Meg amúgy... Ja tényleg, mert ki akarja vásárolni magát, ugye? Igen. Ezért nézem, hogy... Már nem lehet, hogy a... Hogy már rég a választások mentek meg. Szerintem úgy kellett volna, de a játék nem ekkora geci. Megnézem, hogy ki az. Igen, jó, sziasztok, előre tekertem, hogy mi ez. Nagyon jó játék, baszki, nagyon kurva jó amúgy, nagyon jó el vagyunk vele. Igen. Megint írtam, Ádám, várjál. Look at the screws nearby. És mondjátok, hogy Ádám, vigyázz a spoilerekre! Igen. Igen, a játék. Igen, a játék elején kiírta, hogy a content kreatoroknak szólnak, hogy amúgy nem kéne elszpoilerezni a játékot a többieknek, szóval szóltunk a nézőknek, hogy Ádám. De nagyon jó Tudj játék, róla. ilyen időutazós, time loopos. Nagyon jó, tényleg meglepett, nagyon jó. Rejtélyes, mint valami Lost. Olyan játék, de tényleg nagyon brutális. Most beülünk már a sűrűjébe. Ennyi akció van, ilyen még nem voltam. Nem, ez most ez a nyilas feladattal lett ekkora akció, baszki. Nem is bánom, hogy ezt nem... Tegnap találtuk meg izé, és meggyőlt idő.
So removing it exposed the sinew and muscle beneath Nem and lehet, appeared hogy to cause her great pain. At first, I braced myself, Azért, mert lehet, expecting that hogy másabb inflicting such izé. pain would break the golden rule, and yet Azt írja, hogy biztos, mert 4 óráig toljuk. Tényleg az meg 2 óra van. Azt mondom, hogy ezt még fejezzük be aztán utána. Ja. Igen. Durva amúgy, mert mikor kezdtük, igen. Igen. Akkor elkezdtük. 23-kor kezdtük, vagy nem tudom mire. Nagyon durva. Working late into the night, attempting to remove the golden layer that encased her as Ez dead olyan as I could. kakas és pipa játék, tehát hogy alapból ilyen time loop-on tudsz dolgokat, és akkor nem tudom, hogyha elbaszol valamit, nem szabad lopni, nem szabad gyilkolni, és nem szabad Na, szóval igen, ez a lényeg ennek a helynek, hogy mi van? Johnny. Ugye megnézem. Csak beköszöntem, megyek, mert holnap munka. Igen, nekem a diktátorral. Nekem is, péntek holnap be is jövök. Oké, Ádám. Csak ezt még befejezzük itt ezt a kijutunk, aztán utána én is megkapom. Most már mindjárt kint vagyunk. I could hear her flailing and launching herself at the other side endlessly. Regrettably, my other experiments bore similar results, and after relocating a few times, most of the palace is now too dangerous to work in. Still, as much as my heart aches to know that you're suffering, I cannot risk attempting to ungild you. Nem tudom, igazából itt mondja a csészéket, csak az a baj, hogy nem feszült, nem? Mi ez? Ez mi a faszom, bazd de így meg? nyúzzák őket izék, és arany is, meg félig izék, félig megnyúzták őket, még nem. Nem értem, Jó, kivette. Jézusom! Megvart. Bazd meg! Mi? And you must be the wretched snake who broke into my palace and disturbed my experiments. And, worst of all, look at what you made me do to her. This never would have happened if you just stayed away. You're going to pay for it. Azt mondja, a Google fordítós bulabeszédje idegesít. I'm going to pay for that. If you attack me, we'll both end up gold. This is nothing to do with me. Good luck with that. Vele. Vagy szerintem az a lánya izének. Micsoda? Mit mondott? Hát, hogy nézd meg miattad mit kell tennem vele. És ott van egy csaj, megnyúzva, vagy ilyen arany félig. Bazd meg. Ennek a lánya lesz. Bazd meg. Szerintem nem jutott ki. Szerintem. It's nothing to do with me. And do you think I care about that? Tényleg I nem. don't care what happens to me, as long as you get what you deserve. De várjál, de hogy miért ő érdemli meg? Nekem nincs vele mit tenni. Liar! I locked and barred the gate. I left a message warning you all to leave me alone. I just wanted to do my experiments in peace, for her. And now look at her. You made me turn the most beautiful woman I've ever seen into this. Look at her. She's in agony. All I wanted was to spend my last moments with her, to see her beautiful face, to hear her speak freely, instead of in those cryptic whispers. Mondta, hogy volt neki valami szerelme, és hogy izé elől menekült, a házasság elől. Igen, lehet, hogy ez volt izé. What's so special about you? Vágod, what's so special about you? Igen. Árlong. Igen. It's just you whispering to me. A lot of them do, but it's always the same voice. Igen. I did hear any whispers. It sounded like you lost your mind. Fenti, What do az you mean igazság. the same voice? It's like someone whispering to me through the statues. Yes. I remember when they used to whisper to me. They did sound similar. I just thought it was because all voices sound the same when they whisper. But now that I think about it, they were all benevolent and seemed to share a common knowledge. But if these bodies are mere conduits for that one voice,
lányt. This body is nobody, and everything I've done here was... Wait, For nothing. I see what you're doing. You're trying to steal her away from me. Akkor tényleg meg kell aranyá kell Until változtatni I've done szerintem. all the hard work, then swoop in. Is that it? Crazy talk. You're trying to steal her away from me. Hát... No, I swear. Liar! You tried to steal her away from me, and now look what you made me do. Give me one good reason why I shouldn't peel you too. I ended up here by accident. All I want to do is leave. Vagy pedig, hát figyelj, így is ki kell majd tolnom, szóval lettem, azt mondom... Igen. What are you talking about? I got trapped tunnels under the city and come up inside. Wait. Jó. So you're saying you weren't coming for us? I never had any intention of So having I you. did all this. I ruined her. For Oh, yeah. nothing. What have I done? Oh God, I feel sick. I can't bear the thought of her Magadi being magad. like this. And in so much pain. It's the air coming into contact with her flesh. Jó, It's akkor... agonizing for them. But the only Jó, way azért to elkezdte így a csajt... would be to break the golden Perfect. rule and let it run its course. At least that way she'd be golden again, and we'd be together. All it would take is one little cut. És meg akar minket ölni. Wait. I can undo all this if you tell me the treatment for the... Igen. The happy impression you got. It's too late. There's nothing you can do. I have to do this. I'm sorry. I can cover her in gold again. I can wind back time and make it so that I never came in here. Akkor nálunk marad izé? Miért? Szerintem igen. I can cover her in gold again. És ez miért lenne jó? Azért, mert akkor megnyugsz, hogy akkor úgy marad, és akkor te is arany lesz. What? How? The golden was weapon that is equipped with gold. Really? I'm not sure I believe you. But if you can undo this mess, I'll tell you what you need to know. A But másik if ezt you're túl lying hosszú to lenne me, szerintem. I'll Igen. break the golden rule and kill you and everyone else in this city. Understood? Jó? Meg tudom lőni, nem? Aha. Jó. Na, akkor most beszélni fog a csaj. You took away her pain. I don't know what to say. Thank you. Thank Jó, akkor you. ez a csaj elkezdte az arany embereket így bent a palotába ungoldolni, de közben ők már elrohadtak az arany alatt, Aha, és igen. szenvednek. Igen. For them. I've tried everything I can. I fear the only one capable of releasing them properly De a kérdés az, is hogy a lány whichever hogy god lett arany. doomed them in the first place. Meg In kell any tudni, case, ki volt az I első. must honor our bargain. The treatment for rheumatism is willow bark. I believe there's a pot of it already in the shrine of Apollo. Now, please leave. The door here leads out onto the palace balcony. You should be able to make your way down from there. Go, and never return. Oké, Hogy tudsz kimenni? szerintem erre. Jó, akkor ilyen izét, hogy hogyan tudod Igen, azt undulni. megtudtuk. Jó, viszont akkor szerintem csak itt tudja őket tartani, azért nem mentek ki meggyilkolni ezek a félig arany, félig emberi rohadt csontvázak, aranyúzott csontvázszerű valamik, mert ő kezdte el, mert Andu tudja csinálni, tehát hogy újra fel kell tenni, akkor csak ők már elrohadtak az aranyat. Viszont aki Akkor nem a hirtelen csaj van itt. arany, de szerintem a csaj van itt. Igen. Szerintem igen. Szerintem igen, nem derült ki az, de hát valószínű az. Nem? Tudok vele beszélni szerinted? Vagy... azért most loadingol.
Már visszajöttem, ott, hogy never. Back again. Viszont, hogyha harc, akkor folytassuk máskor. Ja, jó, nem hiszem, hogy harc lesz, most el tudok innen menni, csak hiába voltam, hogy visszajöttem. Ez a játék meglepő. Szóval, hogyha harc, akkor szerintem... Nem lesz harc, itt vagyok. Jó, azt hittem. Már akkor... Majd itt jó vég, és akkor holnap hittem el, után még egy órát játszottunk vele, aztán... Nem, most kimegyünk itt, aztán elmentjük valahogy. Azt nem tudom, hogy most mi van a luppal, mert amúgy elég késő volt már. Tehát, hogy elkezdődött, vagy nem, vagy valószínű, hogy nem, csak hogy ilyenkor gondolom a játék visszatartja. Igen, ez elég, nem férne bele. Nem férne bele mindenben. Meg Survivors-ról fel. Igen. Nem most fog jönni, szerintem. Igen. Viszont amúgy ez... I need your help. Hol a többi? Nem tudom. Mentettél el? Persze. Elég késő van. De hát még nem történt meg izé, nem? Még nem. Na mindegy, akkor megint nem folytatjuk. Jó. De miért volt need your help? Mármint, hogy... Hogyha most a... Arra még elmehetsz, úgyis elmentetted. Micsoda? Arra még elmehetsz, úgyis elmentetted. Merre? Hát arra visszafelé. A részéhez. Majd itt van az... Mi? Az a cucc. Meg kéne venni. Nézzem, hogy akarod. Nem tudom, hol vannak a többiek. Nem lehet, mindenki. Nem engedhető, ugye? Ja, még kint lehet, nem lehet. Itt van ilyen. Van nyilat? Egyáltalán? Van. Innen nem csak próbálnak, kéne a lépcső aljára. Hogy túl messze volt el. Aha. Siker? Find me, azt mondja. Na? Jó. 500 millió szalvatban. Szóval őszintén egy érdekes játék. Tényleg nagyon jó, sok aspektusa van. Szerintem tök menő. Nekem tetszik. Hol van mindenki? Elbaszták, nem? Eléggé még sütem el. Várjál. Bezem. Itt van izé. Ez elég értékes le. Tudsz el. De nem adnám oda. Én se. What now? Yeah? What have you got for me? What 100? Ja, van nálam a 100. Jó. Itt van 10 denarhi. Osinculio mio. Just make it good. Akkor az nem elég neki. Hey, Captain Murday. Just make it.
If you set one foot in that villa without permission, I'll skin you alive, you Pusilla Semitarius Mocus. De akkor be lehet menni valami permission-nel, köszönöm, meglőszem aranyat és bemész. Lehet. Hát, hogy meglőszem bokrot, és akkor bemászol szerintem. Beszélsz izével. Nem? Igen. Én arra gondolok. Na. Te... Ja, várjál, az izével kell beszélnem. Öreggel? May Apollo keep you safe. Feeling all right? You made it into the palace. I'm impressed. How is Nevia? Willowback, I should have known. It was under my nose the whole time. That's very helpful. Thank you. If this works, it should settle Rufius down some. I have some right here. Could you do me a favor and give him some of this? He'll just need to swallow a pinch of it. I'm hoping it will avert disaster. Thank Ezt you. kell majd I'm adni really glad Rufiusnak, you és arrived Rufius when you tudhat did. valamit, ami majd segíthet nekünk, de szerintem ezt majd... That's a Ez shame. majd legközelebb. Thanks again for saving Julia's life. Az a Apollo bolond, smiles Julia, upon aki you. beszéltünk, és ő mondta, hogy suttognak izék. Ja. Jó, igazából nekem tetszik ez a játék. Nekem is tetszik. Tényleg nagyon elkapult az 4 óra, baszki. És nézem, Megverem ezt a csövest. nem veled, nem szabad bántani. Hol vagy? Elbújt szerintem. Szerintem is. Szerintem féltett, hogy... Többiek itt vannak. Szerintem elbújt, féltett, hogy kiutattál szerintem. Igen. Jó van. Hát figyelj, szerintem ez egy nagyon jó játék. Igen. Viszont majd egy cuccot. Persze. Hol vagyok? Majd ide legközelebb visszamegyünk.